Sziasztok, ez itt a Top Movies, megint Oscar szezon, megint itt van velem Báró. Sziasztok, itt a Báró. És megint kivesézzük az Oscar jelölt filmeket, illetve az esélyeket, esélyt latolgattunk. Pár díjat előre ki fognak osztani elvileg, nem tudom most, hogy áll ez a szituáció. Ez nagyon furcsa, főleg, hogy pár ilyen nagyon fontos kiemelt díjról is azt hallottam, konkrétan a látványtervezésről is azt hallottam, hogy előre osztják ki, és sem akarok hülyeséget mondani, de létezik, hogy a vágást is, mondjuk az nagyon furcsa. Talán a vágást, igen. Na mindegy, tehát, hogy most pont a vágás az azért egy érdekes dolog, mert a vágást mindig is az egyik legfontosabb kategóriának tartotta a film szakma, mert ugye úgy szól a fáma, hogy a legjobban vágott film az általában a legjobb film, vagy a legjobb filmek egyike, mert hogyha egy film jól van vágva, az azt jelenti, hogy ez egy jó film. Tehát, hogy ez így elég könnyen lehet olvasni, nagyon nehéz elválasztani a film minőségét a vágás minőségétől. Na mindegy, zárójel bezár, úgyhogy ez furcsa lenne, hogyha ezt külön adnák át. Azt hallottam, hogy többen ezen teljesen kiakadtak, és hogy valószínűleg a jövő éve már ezt vissza is fogják csinálni azonnal. Például Denis Villeneuve volt az egyik, aki felszólalt. De Denis Villeneuve mindig felszólal, ami kicsit is csorbítja a nagybetűs film élményt bármilyen szempontból. Ez legyen az csak egy átadó, az csak egy... Ha nem nagyvásznon néz valaki filmet, akkor az szerintem már csak YouTube-ozás. Az biztos. Igen, hát ennek ilyen filmrendezők nincs ezzel baj. Itt a felhozatal kapcsán talán annyi, hogy most már egy jó pár éve nagyon sokszínű végül is a jelöltek listája, ezt mondhatjuk. És bár mindig is divat volt a pár évtizeddel ezelőtt is, de most az utóbbi pár évben kifejezetten trendé vált az, hogy aminek nagyon örülünk egyébként, hogy különböző nemzetközi díjak, vagy pontosabban különböző nemzetközi filmek, külföldi filmek, Amerika szempontból külföldi filmek legjobb film jelölést kapnak, legjobb rendezés, legjobb forgatókönyv, akár legjobb színész. Mondom, ez régen is divat volt annak idején, de nem ilyen szinten. És ami még érdekes szerintem, hogy egyre inkább az Arthouse is meg tud jelenni legalább egy-egy kategóriában, ami marha érdekes, például idén ilyen a Drive My Car, szerintem mindenképpen. Igen, bár mostanában azért ez már jó pár éve van. Igen. Amióta az ilyen tízes lista van. Igen, a tízes listában meg, hogy most kitölti a tízes listát, ez is ritka. Nem tudom, hogy volt-e már, általában azért 9-8 film. Szóval igen, általában 9 szokott lenni, lehet, hogy 8 volt, lehet, hogy 10 még nem is volt. Ez jó. Most így vissza kéne néznem, így nincs előttem, de nem emlékszem, hogy így feltöltötték volna. Elvileg ez azt kéne, hogy jelentse, hogy a 10 film elég egységesen oszlik meg a szavazók között. A tetszés indexe legalábbis ezeknek a filmeknek. Ugye régen inkább, mikor még csak ilyen 5 volt, akkor az ilyen Sundance kedvenc filmek. Igen, azok tudtak kerülgettek be. Most már azért egy kicsit mélyebbre is mennek. Viszont jó szerintem a felhozatal, tehát szerintem teljesen jó az idei felhozatal. Az is érződik szerintem, hogy kicsit összetorlódott ez a 20-as évvel is, ugye, amit 20-ban nem tudtak bemutatni. Vagy amit 21-ben mutattak be, szóval így ez is érződik. Pár egyébként nagyon fontos és prémium alkotás az közelében nem került a gálának, ilyenkor nyilván ez is megtörténik. Mondom, a Pókember filmre gondolsz. Nyilván nem. De mondjuk még az élmezőnyben is, most úgy értem, hogy akik komoly esélyesek, még ott is van pár nagyon erős alkotás, úgyhogy én ilyen szempontból elég pozitívan látom. Mindjárt rá is térünk, csak ha már a Pókembert megemlítettem, akkor mi a véleményed arról, hogy lehetséges, hogy lesz egy, sőt nem is lehetséges, az egész valószínű, hogy lesz egy közönség szavazattal kiosztott díj is, és egyébként ez nem a Pókember vezeti, hanem elég annál kínos, sokkal. Elég kínos az, amit az Oscar bizottság csinál egy pár éve, ugye megpróbálnak kijönni abból a furcsa helyzetből, hogy egyre kevesebben nézik a gálákat, és tulajdonképpen minden egyes próbálkozásuk eddig a dugába dőlt, mert bármilyen újdonsággal előhozakodnak, az nem igazán segít ezen a nézettségen, ráadásul a Covid még beleszólt olyan szempontból is, hogy nehéz most megállapítani, hogy például a tavalyi év kapcsán, hogy ez mit okozott. És most például ezek az újdonságok, hogy néhány díjat előbb adnak át, nem a gála keretein belül. Hát ezzel rövidíteni akarják. Igen, de az is arról szól, hogy mennyien fogják nézni a rövidítés is, és az is, hogy a közönségdíj, mint olyan, az viszont megjelenik, és elvileg, ha tudtommal, miután eldől a közönség szavazás, a gálán fogják bejelenteni. Igen. De hát ez is most jelenleg egy fiaskónak hat, tudtommal. Ez borzasztó utat vágott magának ez az ötlet.
Igen. Nem tudom most mi vezet, de valamilyen egészen abszurd film cím. Figyelj, volt itt a Netflixes hamupipőkétől kezdve a Zack Snyder zombis filmjén át. Izgalmas. A Johnny Deppnek a legújabb filmjén keresztül. Igen, minden... tényleg az is arra hallottam. Úgyhogy nagyon izgalmas, hogy melyik fog kikerülni ezek közül, mind megérdemelni. Azt nézték be, hogy az, hogy közönség szavazat, az a mai világban nem arról szól, hogy a közönségnek melyik film tetszik a legjobban. A mai influencer világban ez teljesen másról szól, és ez is látszik. Hát meg elpoénkodják. Elpoénkodják, meg az, hogy mi az a rajongói bázis, ami online nagyon meg tud mozdulni, az általában generációsan is más, mint ami a hát egyébként ennél jobb lenne, hogyha egy olyan díjat adnának, hogy mondjuk a legnagyobb bevételt hozó film Oscar díja. Most olyan. Hát igen, de az is elég furcsa hangzik. De ennél jobban jönnének ki, akkor is. Ennél igen. Vagy a másik opció, hogy lesz ez jövőre is, csak addigra nagyon megrágják és átgondolják, hogy tudják ezt jobban kontrollálni. Hát vagy úgy, hogy akkor legyen ott is öt jelölt, és arra az ötre lehessen hát szavazni. Hát igen. Na de akkor ugorjunk akkor neki. Vágjunk bele. Aha. A legjobb film jelöltjeinek, és akkor egy picit itt ugye jobban kivesézzük ezt a 10 alkotást. Hát a többi jelölés meg úgyis nagyjából ezek fognak visszaköszönni. Persze, nyilván persze. Egy-két új címmel majd kiegészülve. Na de akkor nézzük is a legjobb film jelölteket. A Belfast, a Koda, a Dűne, a Kutya karmai közt, a Licorice pizza, a Ne nézz fel, a Rémálmok sikátora, a Richard király, a Drive My Car, aminek teljesen ledöppentett a magyar címfordítás. Ez is helyettem? Így van. Jó, de így jelent meg a novella. Jó, hát ez jogos. Én nem ismertem a novella címét, és a West Side Story. Jó, hát ez egy ABC sorrend volt, úgyhogy egyáltalán nem fedi le azt, hogy egyébként most mik az állások. Nyilván ilyenkor mi meg szoktuk vizsgálni a különböző esélylatolgatók szerint, hogy alakulnak a dolgok, illetve ugye néhány filmes cég ekkora már át szokta adni a díjait, mikor mi elkezdünk podcastezni, most még csak a színészek céghe adta át a díjait. Meglepetésre egyébként a Koda nagyon nagy sikerrel teljesített ott, tehát egyrészt ugye a legjobb szereplőgárdát kapta, ami tulajdonképpen a színészek céhénél az tulajdonképpen azt jelenti, az a SAG, azt hiszem Screen Actors Guild Award, az tulajdonképpen azt jelenti, hogy legjobb film, így tudnak lefordítani, mert ez a legjobb cast, és ezen felül is egyébként néhány színész, azt hiszem az apukát játszó színész is egyébként megkapta a SAG díjat. Úgyhogy magyarul nagyon erősen jelen van a Koda, ez azt jelenti, és azt is tudni lehet egyébként, hogy a Oscar szavazók közül nagyon-nagyon sokan vannak a színészek, tehát azt hiszem, hogy százalékos arányban ők vannak messze a legtöbben a bizottságban. Magyarul az sokat jelent, hogy ők milyennek tartanak egy filmet, tehát elvileg, és most nem a saját véleményemet mondom, hanem a rendelkezésünkre álló információk alapján az idei éllovas a Koda, és tulajdonképpen szerintem fej-fej mellett haladva a Power of the Dog-gal, ugye a Kutya karmai közöttel, tulajdonképpen egészen a SAG díját adóig abszolút a Power of the Dog-ot mondták az éllovasnak, és most pedig ott tartunk, hogy ezek fej-fej mellett haladnak ez a két film, úgyhogy szerintem lehet, hogy először erről a két filmről érdemes beszélni. Azt mondtad, hogy ez nem saját privát véleményed, akkor viszont én belekeverek egy kis privát véleményt, mert én annak, hogy az élmezőnyben ennyire elő van a Koda, én ennek nagyon örülök, mert nekem az egyik kedvencem volt az évben. Wow! Hát, hogy ez meglepett. Igen, nem, igazából nem lepett meg. De valószínűleg téged se lep meg az, hogy nekem meg nem. Nem lett meg egyáltalán. Ezért is jegyeztem így most meg, hogy nekem a kedvencem, nem a közös kedvencünk. Na de akkor mondd el, hogy neked miért nem a kedvenced? Szerintem a Kodai nagyon, aranyos limonádé egyébként. És megszoktam azt egyébként, hogy limonádék szoktak szerepelni, sajnos. Ezen belül kiemelkedik szerintem a többi limonádék közül, tehát hogy nem tudnám el. Tehát azért... Nem egy zöld könyv. Igen, szöget, tehát hogy igen, ezt akartam mondani, ez egy úgy limonádé, hogy egy borzasztó szerethető limonádé. Igen, tehát a Green Booknál nyilván egy sokkal értékesebb alkotás szerintem is. Én nyilván engem borzalmasan fárasztanak ezek a kiszámítható panelek, amikből építkeznek az ilyen típusú filmek. Nyilván az, hogy vizuálisan olyan, mintha nem gondolnának semmit az alkotók, azzal is nagyon nehéz mit kezdeni. Meg hát nyilván ez meg már ízlés kérdése, hogy
hogy én nem annyira kedvem az olyan filmeket, amiknek nyert ügyük van. Tehát amik pontosan olyan alkotó elemekből állnak össze, amivel tuti, hogy mindenki elégedett lesz. Ez nyilván ez azért, mert rengeteg filmet nézek, és akkor ebből az fakad, hogy nem tud meglepetést okozni, sőt ezáltal esetemben katarzisse, vagy hasonló. Egyébként a Koda ilyen szempontból legalább egy szerencsés kivétel, mert itt tudtam átélni, így át tudtam érni érzelmileg, és tudott hatni ilyen legalább egy két-három jelenet van, ami kifejezetten erős. Még olyan szempontból is, hogy azért rengeteg filmet nézünk, és a zinger küszöbünk picit máshol van. Igen, hát mi az a generáció vagyunk, mondjuk ki, akiknek ilyen óriás, nagyon-nagyon sokat adtak annó a 90-es évek elejé ilyen gicses, nagyon kedves, szentimentális alkotások, mint például a Remény rabjai, azt hiszem ez a egyik ékes példája ennek, amit nyilván... A Forrest Gump jutott eszembe. De a Forrest Gump legalább önreflexív. Hát az olyan, igen. Mert a Remény rabjai még csak nem is önreflexív, az csak így őszintén egy gicsparádé. De jó értelemben. Igen, tehát ugye még mindig kedvelem a Remény rabjait, valóban a Koda is ezt az irányt viszi tovább, ezért is szomorú szerintem. Talán az én is, igen, azt hiszem azt éreztem, mintha a 90-es évek elejére visszarepülnénk, és ott egy ilyen kis korrekt kis film lenne. Hát szerintem azért több, mint, tehát ha már visszarepülnénk, és ez több, mint egy korrekt film. Ma ez egy korrekt film, akkor többet jelentett volna egy korrekt film, ma nekem ennél többet nem jelent. Érdekesség egyébként, hogy ez egy francia nagyon sikeres filmnek a remake-je. Én nem láttam az eredetit, és amúgy azért is van ekkora sikere állítólag a Kodának, hogy azért tudott ekkorát menni például a Sundance-en is, mert nagyon sokan tartottak attól, hogy mit tudnak kihozni a francia eredetiből, és nagyon sokan azt mondják, hogy a remake még jobb lett. Te láttad a franciát? Szerethetőbb a remake, ha. Szerintem jobb a casting is, meg mondom más, egy kicsit humorosabb, kicsit érzelmesebb, szerethetőbb. Ami szerintem nagy erőssége a Kodának, az szerintem is amúgy a casting. Főleg nekem amúgy nem az apuka, hanem a főszereplő kis csaj. Hát ő is, de szerintem mindenki. Tehát a anyuka is tök jó. Anyuka nekem egy picit egyébként egy csalódás volt, mert én tudtam, hogy ez ugye az egyetlen Oscar-díjas süketném a színésznő, Marley Matlin, azt hiszem így hívják, és egy kisebb isten gyermekei ez volt az a film, amiért a legjobb női főszereplő Oscart kapott a William Hurt-tel közös filmjéért még annak idején a 80-as évek végén, azt hiszem, hogy 90-es évek elején. De jó volt, persze teljesen korrekt volt, és az meg nagyon tetszik és nagyon értékelendő, hogy ebben a filmben süketném a színészek játsszák a süketném a szülőket, és azt hiszem, hogy a tesó is egy süketném a színész. Ez például tök jó, mert van egy rakás süketném a színész, akiknek nincs lehetősége általában filmben játszani, úgyhogy ezek a nagyon ritka alkalmakat kihasználhatják. Hát az apukát játszó Troy, nem tudom, majd megnézzük a nevét, ő tényleg fantasztikus volt a jelenléte. Nekem az egy nagyon nagy problémám, hogy ez tulajdonképpen ezek ilyen Disney panelek, hogy a szülők, akik nem értik meg a gyereküket, és a gyerek, aki viseli ennek a terhét és a kárát, és ráadásul még énekel, Jézusom, az a, hogy elkezdek róla beszélni, és így felbőszülök, annyira együgyű. De mindegy. De szerintem meg pont, hogy az alapfelvetések együgyűek, ahogy mondod, meg az alap történet, de nem úgy hozzák ki, mint ahogy mondjuk egy, mit tudom én, mi volt az Igen, de én már ezt is unom, tehát már azon is túl vagyunk szerintem, hogy a Rákóczi túrós egy picit másképp elkészítve, tehát hogy hál' Istennek 2022-ben vagyunk, és ennél azért még itt is sokkal izgalmasabb filmcímek vannak. Jó, hát van egy csomó izgalmas. De értem amúgy, hogy mit szeretsz benne. Én is kedvelem ezt a filmet, de azért... Jó, lehet, hogy nekem is 80 jobb film készült szerintem idén minimum. Lehet, hogy nekem is egyébként belejátszik az, hogy a francia eredeti után nem számítottam arra, hogy egy ekkora kellemes meglepetés lesz, nem tudom, jó paszba ért engem. Igen, ezek fontos. Egy nagyon kellemes film szerintem. Nekem ezek a filmek olyan... Na mindegy, ezt nem hát akkor mondom. Ugorjunk a kutyakarmai közé. Jó, menjünk a kutyakarmai közé. Na, hát csak az ellenkezőjét tudom elmondani az előzőeknek. Én ezért... Várjál, de akkor nem Sam Elliottnak a véleményét. Nem, sőt, Sam Elliott zuhant a szememben. Na mindegy, szóval a kutyai karmai között szerintem egy nagyon-nagyon-nagyon erős film. Rám óriási hatással volt. Nagyon furcsa volt, emlékszem, mert egy csomót olvastam erről a filmről, meg az van, hogyha Jane Campion bármit csinál, akkor én azért úgy résen vagyok. Az van, hogy én eleve nagyon szeretem ezt a rendezőnök. Érdekes, mert nekem ez úgy jött ez a film, hogy soha nem hallottam semmit róla, és egyszer csak azt láttam, hogy
megjelent ez a film, nagyon dicsérték, és akkor mondom, na, akkor megnézem. Én láttam, hogy mely fesztiválokon járt, hol mi történt vele körülbelül, de azt, meg még annyit tudtam, hogy egy különleges veszten, de attól szándékosan távol tartottam magamat, hogy megismerjem ennek a témáját, vagy a sztoriát, ja. Nagy Isten. Az volt, hogy nagyon vártam ezt a filmet, azon kevés filmek egyike volt, amit így tükönülve vártam. És végtelenül meglepődtem, amikor így felmentem a Netflixre, és így ott volt. És így befette az egész Netflixet, tehát több szempontból megdöbbentett. Egyrészt az, hogy mi az Istent keres ez a Netflixen, a premier napján ugye kiszúrtam. A másik az, hogy miért a Netflixen jelenik meg, tehát hogy minden szinten hidegrázás volt. A harmadik meg az, hogy úristen, én ezt most meg fogom nézni, ezt a filmet. És azért is volt egyébként érdekes, tehát hallhatóan magasak voltak az elvárásaim, és ennek ellenére hatott ilyen erősen. De az meglepetésként ért, hogy én ezt mikor nézem meg. Szerencsére azért, mint ezt most itt érzékelheted, nagyon jók itt a lehetőségek nálam filmnézésre, úgyhogy az otthoni kis vásznon, projektoron néztem meg, tehát nem a szokásos Netflixezés volt, és azt gondolom is egyébként, hogy aki általános ilyen Netflix nézőként, nem tudom, laptop filmnézős fogyasztóként találkozik ezzel a filmmel, az nem hiszem. Telefon. Jézusom, igen. Szóval, hogy nem hiszem, hogy az annak átjön ennek a filmnek a valódi ereje. De szerintem ez egy csúcs. Nem tudom. Szerintem a zongoralecke szintű, és a zongoraleckét is nemrég néztem amúgy újra. És szerintem abszolút annyira minőségi alkotás. Hát egy nagyon visszafogott, és egyébként egyben lírai film. Lassú. Igen, ez így van. És engem még meg is lep, hogy annak ellenére, hogy én is azt feltételezném, hogy ez nem egy nézőbarát film, hogy annak ellenére ilyen sokan szeretik. Úgyhogy ez egy ilyen reményt ad nekem így filmalkotóként is, hogy őszinte legyek, hogy lehet itt még tovább próbálkozni, meg feszegetni a határokat, mert ezek szerint vágynak rá a nézők, és azt hiszem ez a két film erősen kifejezi a két végletet, tehát, és szerintem nagyon nem is egy liga, tehát hogy csillagrendszerek vannak a két film között. Én biztos, hogy most nem mer, én most még mindig erre merném adni a voksomat. Én is azt mondanám, hogy de tényleg oda nagyon feljött, én nagyon bízom benne, hogy nem tudja megnyerni ezt a díjat, mert inkább arra tartson a filmkészítés, ami a Power of the Dog, és ne oda süllyedjen vissza, mint ami a Koda. És most a filmkészítői attitűdről beszéltem, és nem a konkrét filmek minőségéről. Remélem az érthető. De a sereghajtó, vagy hát úgy a sereghajtó, hogy az éllovasok sereghajtója, az meglepődve látom, hogy a Belfast. Az a baj, hogy nekem szerintem ez egy pocsék film. Hú, én nagyon lepontoztam magamhoz képest az IMDb-re. Szörnyű ez a film. Ez szörnyű ez a film. Ez egy nagyon bántó, nagyon buta. És még azt hiszed, hogy lesz valami. Nekem legalább. Hát lehet, hogy ezzel én azt hiszed, bár akkor is gusztustalanul van vizualizálva. Hát nem tudom, én nagyon nagyot csalódtam a Kenneth Branagh-ban, és nagyon nagyot csalódtam a világban, hogy erről a filmről egyáltalán tudunk. Ez egy szimpla, ártalmatlan, középszar tévéfilm lenne, amin néhány nagymama elmosolyodik az unokájával, és nem kéne tudnunk a létezéséről. Az egyetlen érték a Belfastnak az a címben szereplő város, hogy ez Belfastban játszódik. Olyan úgy megnyugodtam, amikor olvastam pár épelméjű kritikát erről a filmről, és ráadásul magyar kritikákat, és azt hiszem a kedvencem az volt, hogy aminek az volt a címe, szerintem a film úgy jelent meg, hogy Kenneth Branagh parfümreklámként emlékszik vissza a gyerekkorára. És azt hiszem, ebben minden benne van, hogy és ilyen szempontból is bántó, hogy azon túl, hogy ez egy végtelenül hamis, modoros film, egy teljesen végiggondolatlan vizuális eszköztárral, és azt hiszem, hogy a kategória megsértései rendezőként is jelölték Kenneth Branagh-t. És konkrétan tulajdonságoktól mentes szereplőkkel. Tehát ilyet nem is tudom, mikor láttam utoljára, hogy... De sok hogy... színész is jelölve van, nem? Vagy csak... Ez is borzasztó szomorú, de sajnos igen. És ott van egy tök jó cast, és még ők se tudnak érvényesülni, hát hiszen nincsenek karaktereik. Kiszámítható és sértő. Tehát, hogy erre mondják, hogy gyerek szemszögből a háború, vagy... Amit egy milliószor látunk, és csak jobban. Nem. Az egyetlen érték a filmnek jó Belfast, igen, ez tényleg egy nagyon izgalmas, egy jó város, amit azt sem sikerült érzéketesen megjelenteni, és hogy nagyon jó színészek játszanak benne,
tulajdonságokkal nem rendelkező karaktereket sajnos, úgyhogy végül is tök mindegy, hogy jó színészek játsszák, mert ezek ilyen kiemelt statisztikák. Meg az, hogy egyébként sokan dicsérik, és ezt nem értem. És az is nagyon fájdalmas. És én még így kis falusi kommenteket is olvasom, hogy milyen zseniális film, meg minden jelölés megér. Lehet, hogy ironizálnak, de nem hiszem. Nem, sajnos, igen. Tehát ez így nagyon komolyan veszi magát. Ez egy kétórás parfümreklám. Nem két órás, másfél óra az egész. Ja. Kettőnek tűnik, de négy másfél. És egyébként azért mondom ennyire, hogy szörnyű, mert hogy ez egy ártalmatlanul rossz film kéne, hogy legyen. Nem maga a film ennyire szörnyű, hanem attól ennyire szörnyű, hogy tudnak róla. Meg hogy itt van, ilyen és hogy itt van az Oscar. Egyébként tényleg ártalmatlan lenne. Mert amúgy ártalmatlan lenne, hát most meg se néznénk egyébként. Valószínűleg senki nem néz, vagy legalább sokan nem néznék meg. Ja, hát ezzel egyet tudok érteni. Na mindegy, viszont itt van egy rögtön következőként sorolva egy dűne, ami viszont egy remek mű szerintem, úgyhogy tök jó ez a lépegetés, tehát hogy így lépegetünk a középszer és a remek művek között, és azt hiszem most ez egy nagy lépés, tehát a Belfastról a dűnére az egy óriás lépés. Bár itt is kicsit megosztónak hallom az emberek hangját, a kritikusok hangját hál' Istennek nem. Számomra... Meg azt látom, hogy a nézők is imádják, és engem ez nagyon én ennek csak örülök, mert szerintem borzasztó jó, és borzasztó jó, hogy van egy olyan science fiction, ami full igényes. Nagyon-nagyon. És mondjuk megadja azt, amit mondjuk ma már egy Star Wars nem tud megadni. Hát soha se tudott. Szóló. Hát ez soha, tehát hogy közelében nem értem. Jó, hát teljesen más. Az van a dűnével, hogy tényleg ez az eye candy. Tehát, hogy valami olyan szinten... élvezet a szemnek és a gyomornak, tehát annyira elképesztően igényes és ízléses és kreatív. Azt hozzátenném, hogy én se vagyok nézője ennek a műfajnak, és ilyen szempontból legalább tök érdekesen éltem meg ezt a filmet, mert nagyon ritkán álmosodok el filmeken, és ez végtelenül tudott untatni ez a film. De velem ugye azon, hogy elindul egy akciójelenet, és ilyen narkolepsziás leszek, és ez sajnos itt is megtörtént. Tehát azt a részét mondjuk sajnáltam, hogy tehát nekem meglepően kevés volt nagyon keskeny volt tartalmilag, de ennek ellenére is, amint hallod, azt mondom, hogy remek mű, mert hiába ennyire keskeny tartalmilag, hiába ennyire feleslegesen sok és kiszámítható az akciószekvencia, még így is azt gondolom, hogy remek mű, pontosan azért, mert az a vizuális eszköztár és fantáziavilág és igényesség, amivel körbe van véve, az viszont kirívó De egyébként a film történelemben konkrétan. Denis Villeneuve-re jellemző az, hogy szerencsére tud így filmeket alkotni, ha már így tartalmi problémákat mondasz. Mostanában nagyon próbálok kerülni mindent filmekről, kevesebb cikket is olvasok sokkal. Mm-hmm. Tehát nagyon nem volt promózva, hogy ez gyakorlatilag egy első rész. Igen, én is így láttam. És engem azért ez megdöbbent. És a premier napon nyilván... láttam, és úgy igen, éreztem a végén, hogy na most vettünk egy mély levegőt, és ez a film, tehát ezt éreztem. Igen, és így... De akkor te is, pont ezt éreztem, hogy így... Én a film felénél már így éreztem azt, hogy hú, hát ez így nem lesz ez a film, meg, vagy nagyon lecsapják a végét. Aztán így, hát kiderült, hogy ez egy első rész, azóta tudjuk, hogy jön is a második, szerencsére. Mondjuk azért... az is furcsa nekem egyébként, hogy egy első rész, és úgyhogy csak egy második jön, és nem még négy, mert annyira kevés az, ami figyelj, ez a film. Az alapanyag az... Olyan, mint egy előszó. Az alapanyag előszó. Egyébként még 12 filmet is rejt. Nem csak az előző, a Belfast után, hogy a Kenneth Branagh-t jelölték rendezőként, azt tudtam, de hogy a Denis Villeneuve-t meg ezért nem jelölték, ehhez képest, azt hiszem, ez tényleg elképesztő. Olyan, mintha így a sarki, ilyen büdös hónajú giroszost jelölnék, és a Párizs legmenőbb séfjét nem. Tehát körülbelül vagy ehhez tudnám. Legmenőbb séfjét. Nekem olyan volt ez, mint egy ilyen nagyon mély levegővétel, és utána egy mély kisóhajtás. De ebből ez egy nagyon jó féle, de hogy így ennyi. És ez még egyébként még idegesítő is lehetne ebben a filmben, de valamilyen nem volt idegesítő, csak olykor kicsit álmosító. Kicsit olyan, mintha egy nagyon jó első évadot megnézni egy sorozatból, de úgy zárják le, hogy itt jön majd hogy egy második évad, jön, vagy igen. Valami még jön. Hát vagy egy első évad első fel, vagy nem igen. Tudom. Igen. Abszolút egyébként volt is egy ilyen sorozat feelingje is, ilyen igényes sorozat feelingje. Na mindegy, de hogy jó a dűne, de azért igen, ezt érdemes hozzátenni. Jó, akkor menjünk az ötödik. Hát mondjuk úgy, hogy kiemelt, vagy ne? Hát nem tudom, még esélyesnek mondják, ötödik a listán a West Side Story, elvileg az esélyek alapján. Igen, Steven Spielberg.
Én úgy jártam egyébként a West Side Story, én nagyon szeretem ugye a musicaleket, annak ellenére, hogy az 5%-uk értékelhető, de azt az 5%-ot... Na nincs annyi. Lehet, hogy 3, de mindegy, de hogy azokat viszont én nagy... Tehát, hogy és a West Side igazán... Story neked a régi, a 61-es, az beletartozik? Nekem abszolút beletartozik, és én újra is néztem egyébként tavaly, tehát hogy pár hónappal egyébként a Spielberg premier előtt újra néztem a régit. Nyilván a saját hibáival együtt. Vallanom kell, nekem sose tartozott a kedvenceim közé. És nekem sem tartozott a legnagyobb kedvenceim közé, de mindig is nagyon szerettem, és nem tudom, te mikor láttad az eredetit. Régenben láttam, már én most nem újráztam. De... Érdemes újrázni, mert lenyűgöző, tehát nagyon sok szinten lenyűgöző az a film tényleg, és kb. Az egyetlen hibája annak a filmnek, hogy nagyon el van szúrva a Romeo casting. Tehát annyira gyenge a csávó, mindenki más viszont lenyűgöző. És neked az újban viszont így? Na, és nem, és ide akarom eljutni, hogy nem láttam a Spielbergnek a West Side Story-ját. És egyszerűen ez azért történt, mert kijött ez. Meg ugyanezt érzem az újnál. Na, kijött ez, és akkor épp frissen néztem újra a klasszikust, és a barátnőmnek egyébként mondtam, hogy akkor nézzük meg, és mondta, hogy hát ő neki most ez tök elég volt, tehát most még egyszer nem akarja ezt mástól megnézni, túl friss, akkor nézzünk mást. Úgyhogy nincs ilyen szempontból véleményem, annyi véleményem van, így újra nézve a régit, hogy egyáltalán nem értem. Egyet ugyanezt akartam mondani, hogy amúgy Spielbergnek nagyon jól áll a musical. Igen, és mindenki szerintem, nagyon dicséri ezt a filmet. Igen, szerintem nem is lett rossz, sőt én most így azt mondom, hogy jobban bírom, mint az eredetit, de nyilván újráznom kéne az eredetit, meg én régen is, mikor musicaleket néztem, meg ilyesmény, nekem sosem tartozott a kedvenceim közé. Valahogy ez a West Side Story, ez nem kapott el engem se zeneileg. Ezzel ugye el voltam, Spielberg egyébként egy jó rendező, neki az ilyen ritmusos filmek, mint egy musical baromira jól áll. Hát az abban biztos vagyok. Rendezhetett volna régen is több musicalt. Az érdekes, hogy miért pont ehhez nyúlt, ezt nem értem. Nyilván imádja az eredetit. De jó, de hát annyi mindent meg lehetett volna filmesíteni, ami musicalt. Igen, én sem értem. Itt is a legrosszabb casting a srác. Tényleg? Úgyhogy én bírom azt de ez a nem az a srác, aki a Baby Driver. Hát ez tök jó az tök a jó, de a többi szereplő annyira kis autentikus, tehát aha. Az egész film olyan, nyilván a vizé fotografálta, a Kaminski. Yeah, yeah. Tehát így chilli-villi meg... Persze. Hát olyannak is kellenek lennie, persze. Igen, de hogy nem tagadhatja le a film, hogy ez ma készült, de mégis van benne valamilyen régies, régies hangulat, és egyébként a casting is, tehát ilyen tök jó puertorikói arcok, az amerikaiak is ilyen tök jó figurák, meg tök érdekes figurák, és akkor itt ez a srác, aki viszont meg nagyon mai. Hm. Tehát akkor vagy lett volna az egész musical nagyon mai, de Spielberg konkrétan megcsinálta azt, hogy még abban a korban is hagyta meg minden az egészet. Tehát úgy gyakorlatilag semmit nem... Igen, ez az érdekes, hogy a trailer alapján én is azt éreztem, igen, hogy ez semmit nem más. Igen, tehát semmit nem fordított, vagy semmi új nincs benne. Mindegy, érdekes. Szerintem egyébként nem egy rossz feldolgozás. Kicsit fölöslegesnek érzem. Annak hat, de majd megnézem. King Na. Richard. Ó, hát igen, ez egy... Ez is egy szép film. Mármint beszéd témában. Na igen, a King Richard, azt hiszem, ezt pont úgy jellemeztem barátaimnak, hogy ez a jóféle RTL matiné. Tehát, hogy... Na, én ennél azért sarkalatosabb véleményt hallok, de majd mindjárt mondom. Szerintem abszolút, mint a Koda. Korhangulat is a Will Smith egyébként, meg a többi karakter, tehát tök jó. Film szempontból szerintem nagyon sok pozitívuma van. Igen. Az egy más kérdés. Igen, azt hiszem, hogy ez egy tök tisztességes, korrekt limonádé, ami meg is tud valamennyire mozgatni érzelmileg egy ilyen böfögős délutánon, mondjuk két fogás között a vasárnapi ebédnél, de az egy más kérdés, hogy nekem nem stílusom ez a fajta filmkészítés nézőként sem. Nekem egyébként még nem is a stílusával van problémám. Tudod, hogy én szeretem az ilyen filmeket. Igen. Szerintem egy nagyon nézhető, szintén nézőbarát film, abból is film szempontból tök jó. Nekem alapvetően mondandójával van egy icipici bajom, meg azzal, hogy ez egy igaz történet. Tehát ez egy olyan igaz történet, ami hát nekem gyerekkoromból rémlik ez a két teniszező. Abszolút. És nagyjából már akkor neked is az apja körül... Ma is apja körül folyamatosan szó van róluk. Hát igen, csak hogy már akkor is hallottál róla dolgokat, a faterról is, mert egyébként csak hát nem ezt hallottad, mint ami a filmbe lejön, mert van egy jelenet a filmben, ami mondjuk nem egy jó ember, ez a Richard,
annyira. Mondjuk úgy, hogy ellentmondásos karakter. Ellentmondásos. De szerintem ez végig nagyon nyilvánvaló a filmben. Igen, tehát de a film... Tehát vitatkoznék veszélyem, egy seggfej a filmben végig. Igen, de valahogy mégiscsak felmenti a film nagyon sok szempontból. Már csak abból is, hogy sikerül a terve, amit ő kitervel. Igen, de az élet is felmentette ilyen szempontból, ha belegondolsz. Igen, csak nekem ezzel minden szempontból vajon van. Tehát szerintem ez annyira kártékony hozzáállása is ennek a dolognak, mert az, hogy 100 000-ből egyszer lehet, hogy összejön ez, de szerintem a 99.999-szer meg nem, és akkor viszont ez egy borzasztó dolog, hogy így neveled a lányokat, és egyébként a film nagyon finomítja ezt a nevelési módszert, hozzáteszem, mert azért üveget tett a pálya szélére, törött üvegeket, hogy ne lépjenek ki még véletlenül is a pályáról, meg ilyenek. Most ez igaz-e vagy nem, az lehet, hogy nem, de azért szerintem miért nem lehetne igaz. Valljuk be, nagyon erős nevelési ösztön volt a csávóban, hogy már pedig sikeres lesz a két csaj. Nekem igazából picit ezzel van bajom, ezzel a mondandóval, meg ahogy ezt a film végül kihozza. Ez érdekes megközelítés, mert hogy tök értem egyébként, és én ilyen nevelési szempontból rohadtul nem értek egyet azzal, hogy egy szülő azt nyomja, ami az ő fejében van, és ne pedig azt nézze, hogy hagyja magát inspirálódni a gyerek, és ő is, mint szülő, azáltal, hogy a gyerek milyen irányba megy tovább. Tehát ezzel tök egyet értek. Hogyha viszont filmként vizsgálom, akkor nekem azért érdekesebb ez a limonádé, mint a koda egyébként. Mert pont az, amit mondasz, az az ellentmondásosság, lehet, hogy nem a valóságnak megfelelő módon, de igenis benne van a filmen, és emiatt már izgalmasabb egy kodánál, amiben semmi különös nincs. Csak szerintem és ez legalább egy fura történet ez olyan így van, hogy egy csak ilyen szerintem ellentmondásosabb... Ne is félre, én egyébként nagyon bírtam a Richard Királyt, mint film, tehát most nem ez jött biztos, le, hogy jobban bírtad, mint én egyébként. Az lehet, biztos. Tehát én nagyon bírtam a Richard Királyt, csak... A mondandójával van. Értem. Nekem, a végső konklúziójával. Hát én most, hogy ezeket most, mondod, meg én tudom, ott van egy Whiplash, ami egyébként hasonló, szinte egy sportfilm, csak ugye ott zenében van. Ott van egy Whiplash, ami nagyjából egy ilyen tematikát jár körbe, de sokkal jobban kibontva. Hát és figyelj, sokkal... az tény, ezt elismerem most, hogy ezeket meséltél, megmondtad, ez az üveges sztorit, amit én nem hallottam sajnos eddig. Hát vérzik a szívem, hogy úristen, ebből lehetett volna csinálni egy remek művet, de érdekes, hogy nekem ennyi ugrik be, hogy hát csak tudod, miért nem lehetett? Egy korrekt limonádé, hanem egy remek mű. És tudod, miért nem volna lett az? Mert a két csaj volt a producer. Hát persze. Meg Will Smith, aki egyébként szintén valószínűleg vezekel szegény gyerekei miatt, akiket belevitt Hollywoodba, aztán mindegyik elbukott gyakorlatilag. Igen, ez biztos, hogy benne van, és ez egy tök érdekes kontextus, amit mondasz, és ezekkel kiegészülve, így vizsgálva, valószínűleg nagyon sok szempontból kihagyott zicser ez a film. Hát most azon túl, hogy lehetett volna ez egy bátrabb film, azon túl lehetett volna tisztábban kifejezni ennek a mondanivalóját olyan szempontból, hogy ez egy ilyen rohadt ellentmondásos dolog. Ehhez képest még csináltak belőle egy tipikus hollywoodi tündérmesét. Én értékeltem, mivel egy limonádéra ültem be tudatosan kb. Délelőtt, tehát hogy így úgy voltam, hogy elmegyek limonádézni. Én ahhoz képest értékeltem, hogy legalább benne hagyták a citromhéját. Tehát tehát ezért nekem ez volt a fogyasztói attitűdöm és a megélésem, de ez azért is van, mert én viszont nem olvastam ennek utána, nem emlékeztem ezekre a sztorikra, és tetszett az, hogy jaj, de jó, hogy nem egy ilyen nyilvánvaló ilyen csodaapát látunk, hanem egy fickót, aki nagyon sok szempontból egy szörnyű természetű seggfej. Csak annyi a problémám, hogy oké, ez egy gyönyörű tündérmese, és őt igazolta a világ, de tényleg valószínűleg az emberiség, a sportolók, meg bárkinek a nagy részét, meg az összes szülőnek, aki azt hiszi, hogy a gyereke egy talentum, aztán kiderül, hogy nem, de ő mégiscsak tolja, és aztán lehet, hogy öngyilkosságba hajszolja akár a gyerek, igen, és a többi, igen, és a többi, őket hát majd nem igazolja történet a sztori. Igen. Egyébként ez igen, izgalmasabb is ez a történet, és erről ritkábban szólnak filmek, de teljesen egyetértek veled. Hogy... Igen, meg akkor nézzük a következőt, a Vezes helyettem című. Na hát ez nagyon-nagyon érdekes, ez a Drive Maker, nekem ez hatalmas meglepetés volt. Nyilván ezt a filmet is úgy láttam már, hogy rengeteget olvastam, hallottam róla, és szinte csak szuperlatívuszokat, és na, én nem is láttam sok egyébként. Én. Ugye, te is? És egyébként nagyon-nagyon magával ragadott a film, és nagyon... nagyon nagy hatással volt rám, és meg van egy rakás kép,
szög, nem tudom, beállítás a filmben, ami mondjuk, tehát ilyen vizuálisan például engem nagyon-nagyon elkapott. Az egész film nagyon-nagyon irodalmi, és ezt hát a szó jó értelmében távol-keleti líraiság jellemzi abszolút. Ugye nagyon érdekes, néhol modoros, de az is érdekes, hogy valahogy a japánoknak jól áll a modorosság, és ennek a filmnek is olyan, mint hogyha a modorosság a stílusa lett volna. Az anime kultúrát, aki bírja, az egyébként szerintem befizethet bőven rá, mert tetszeni. Szóval a lényeg az, hogy én nagyon szeretem ezt a filmet egyébként, de nagyon ledöbbentem, hogy ez a film ez. Tehát várt el egy jó japán izdézit, és nem nyilván azt kaptam. Nyilván nem azt vártam. Az egész mezőnyből kiemelkedik, tehát hogy szerintem egyébként a mezőny két legerősebb filmje. A látod, azok közül, amiket én láttam, mert a P.T. Anderson filmet sajnos még nem láttam, de a két kedvencem nekem abszolút azok közül, amiket láttam, az a Power of the Dog és a Drive My Car. Hát akkor... Nightmare Alley. Rémámok sikátora, hogy mindenki értse. Igen. Hát igen, Del Toro bácsi. Ez annyira nem is szar ez a film egyébként. Nem. Tehát, hogy én azt hittem, hogy ez egy nagyon szar film lesz, és a trailer alapján is, a kreatívok alapján... Összeveszek, nekem jobban tetszett, mint a víz érintése. Lehet, hogy nekem is. Hozzáteszem, én annak nem vagyok akkora rajongója. De jó volt jó az is. Jó volt. Meglepően feledhető. Az, hogy milyen Oscart és mennyit kapott, azt hagyjuk is, mert szerintem... Azt a faun bírtam kapta a Igen, bírtam azt a filmet, de az Oscarokat nem érdemelte, meg valljuk be. Engem, az mondjuk tök érdekes volt, hogy úgy volt az egész feldolgozva, mint egy ilyen operafilm tulajdonképpen. Tehát, hogy még meg, hogy nagyon durván két részre tagolódik. És nagyon erősen két részre tagolódik, igen. És nem sajnáltad, mikor az első résznek véget ér? Mert én valahogy ezt a cirkuszi közeget így nagyon élveztem. Az van, hogy én nekem a cirkuszi közeg... Nem szereted a cirkuszt. Az egy olyan dolog, amit én így nagyon nehezen tudok befogadni filmen. De az Elefánt emberbe tetszett valamennyire ez a közeg. És nyilván a Lasztrádába is valamennyire. Én nekem még a Chaplin-en sem tetszett. Én egyszerűen nem szeretem a cirkuszokat. Sehogy. Itt is szenvedtem egyébként. Én örültem, hogy kijöttünk a cirkuszokat. De ez azért van, mert én utálom a cirkuszokat. Számomra egy nagyon érdektelen közeg. És a második rész is jó volt, az ilyen átverős volt. De én bírtam ezt a cirkuszi. Egyébként itt jól volt megfogva a cirkusz. Tök jó film. Lezárása szerintem nekem még nagyon olcsó ott a vége, de nekem az is tetszett. Mondjuk, hogyha nem tudtam volna a hatodik percben, hogy ide érkezünk, akkor egyre jobban tetszett volna, de igen. Azért furcsa, hogy előve van, de hát ez is ezerszer jobb, mint a Belfast, úgyhogy inkább mesélj arról, hogy milyen ez az új Paul Thomas Anderson film szerinted, de úgyhogy nem menj bele mélyebben, mert szeretném egy ilyen saját integrált élményként megélni. Azt le kell szögeznem, hogy Paul Thomas Anderson szerintem korunk legnagyobb amerikai író-rendezője. Egyébként megérné, én nem úgy láttam, bevallom. De nekem is van jó kis házi mozi rendszerem, a projektorra, stb. Úgyhogy majdnem, hogy imitálni tudom ezt a hangulatot. Filmre is forgott a film, és ez nagyon látszik, tehát annyira... Hát szerintem ő mindig filmre forgott. Igen, de ennyire korhoz illő... Simán lehet, hogy nem 35-re fordult, hanem 16-osra. Nem tudom, de hogy... Meg is nézem. Tehát, de közben figyelek egyébként. Hogyha ez a, nem tudom, 70-es években jön ki ez a film, elhiszem, annyira korhű és autentik hát az egész mozi. Csodálatos. Ilyen szempontból egyébként zseniális a film. Visszatérve, visszakanyarodva kicsit arra, amit mondta egy P.T. Anderson, mekkora zseninek tartod. El kell, hogy mondjam, én magam is nagyon nagy zseninek tartom. Viszont pont ezért le is szögezném, mielőtt bármibe belemennék, hogyha egy P.T. Anderson top listát csinálnék, nekem ez a filmje nem lenne az élmezőnyben. Szóval neked nem került a kedvenc P.T. Anderson filmje? Nem, de hát ez azért van, mert nagyon sok filmjét zseniálisnak tartom. Igen, én is. Hát ilyen így jöttem sztoriszerű, de azért mégsem. Nagyon jó kis epizód részekből áll. Nekem így a nagy egész tekintve egy kicsit sztoriban egy picit kevés volt, ennyi negatívum, de egyébként korrajzba, a szereplők szempontjából zseniális a főszereplő Csai is. Ja, ő nagyon jónak is tudom. Úgy tudom, hogy egyébként rájuk is írták a filmet a két főszereplő, ez nagyon érződik. A lány az meg egy zenekarban. Nagyon jó. Nem tudom ki mennyire, mit tud mellékszereplőkről bennem, ugye Bradley Cooper, meg például Sean Penn is, aki ekkor még nem volt Ukrajnába, most már megint nincs terve. Hát nehéz lett volna, hogy forgatniuk, igen. Egy tök jó kis film, annyi, hogy mondom, P.T. Anderson mércéhez mérten... Kevésbé neked. Jött át nekem. Egyébként jó. Szerintem hát neked... Hát valószínűleg nem értetted. Hűjtskedek. Don't look up.
Na hát ez meg aztán egy elég megosztó film. Igen, én egyébként azok között vagyok, akik nem utálják. Én is. Mondjuk úgy, hogy kedvelem ezt a filmet. Szerintem egy nagyon vicces film. Igen. Persze fontos lehetne viccesebb. Film is. Lehetne viccesebb, lehetne fontosabb. Mármint, hogy igen. Ezt a témát lehetett volna jobban kibontani. Azt hiszem, amit most a King Richardnál megpendítettél, hogy ami nagyon tetszett egyébként, hogy egy film mennyi szinten kell, hogy működjön, és nagyon ritkán foglalkozunk azzal, hogy bizonyos témák esetén mi a, mondjuk úgy, hogy az alkotónak az erkölcsi felelőssége. Hát szerencsére, hogy Belfastnál minden összejött. És hogy a King Richardnál ez nagyon billeg, és ez tök jó. És hogy nekem meg pont ez a része, azt hiszem az, ami a Don't Look Up-ot picit felmenti a hibái alól, mert úgy döntött az Adam McKay és a stábja, hogy nagyon-nagyon-nagyon közérthetővé teszi ezt a filmet. És nyilván ez egy izgalmasabb, unikálisabb és humorosabb filmélmény lenne, hogyha nem akarta volna ennyire tényleg mindenki számára érthetővé tenni. Jó, hát ez egy miről szól, de South Park mozifilm. Igen, csak annyira viszont nem kreatív, meg stb. De hogy, és szerintem ezért lett megosztó ez a film, mert meghozta egyszerűen ezt a döntés az a csávó, hogy ez nagyon közérthető lesz. És szerintem azért hozta meg ezt a döntés, mert ezt az üzenetet, ami ez a film, ezt nagyon át kell vinni ma a világban. És mivel nekem nagyon szimpatikus, hogy ennek a filmnek ez az üzenete, és mivel a hülye is megérti ebből, ezért én elnézem neki azt, hogy nem annyira vicces, nem annyira fantáziadús, nem annyira csavaros, stb. Hozzátéve az egészhez, hogy van benne pár annyira fantasztikus alakítás egyébként. Nem, például pont a két főszereplő, a DiCaprio meg a Jennifer Lawrence, kb. Oscarra is lehetnének jelölve, mert szerintem brillírozik mindkettő. Pedig te nagy DiCaprio ellenes vagy, de egyet voltam a Wall Street farkasáig, és akkor sem voltam ellenes, hanem azt a korszakát nem szeretem, amikor be Oscar-t akarták állítani Marlon Brando-nak. Továbbra sem szeretem azt a korszakát, meg amikor Oscar-t kapott, igen. De például ebbe a szerepbe csúcs volt. Tehát, nagyon jó volt. Itt nagyon tetszett. Az volt jó egyébként, hogy azért voltak nagyon izgalmasak ezek a karakterek, mert tök nem egyértelmű karakterek voltak. Tehát igen. DiCaprio se volt ez a világ megmentő matematikus, abszolút. Hanem ő is ugyanúgy beállt a mit tudom én milyen reklámba, aki hirdetik a szarságokat. Tehát az, hogy ő ahogyan ő elkurvult, az annyira emberi volt, nekem tehát nagyon tetszett. Először csak két Blanchett volt a másik egyébként, aki így csodálatos volt, és pont fogta meg a tökeit, az is nagyon hiteles volt az eszel. Viszont az, hogy a Jennifer Lawrence ezt a karaktert kapta, és hogy ebből viccet tudtak csinálni, azt én imádtam. Tehát, jó, egyébként hogy, szerintem neki meg kellett is egy ilyen szerep, mert most ő nagyon így indult, hogy ilyen ez a szerethető kis, mikor még a napos oldal meg ezekbe játszott, hogy ez a kis furcsa, ilyen stranger karakter, ebből indult, aztán kicsit elment egy rosszabb irányba szerintem szerepvállalásban. Szerintem is, csak annyira imádom azt a csajt, én is, hogy csaj, én de szerepvállalásban neki. Szerintem kicsit elindult rossz irányba, és így itt viszont szerintem pont ezért szerettük annó is, meg most is azt mondjuk, hogy még mindig nagyon szeretjük az ilyen igen, csak ő annyira jó színű, nekem ő egy olyan, szerintem ő annyira tényleg a generációjának az egyik legkimagaslóbb színésze, hogy ő még ez ilyen sótlanabb karaktereket is meg tudja tölteni élettel. De tény, hogy nagyon jó jött ez neki. Akkor a legjobb rendező kategóriát vizsgáljuk meg, és akkor a jelölteket. Jó, a legjobb rendező, természetesen itt van Kenneth Branagh a Belfastért, nagyon megérdemeltem. Hú, inkább te olvasd föl, mert jön a vezes helyettem a Ryusuke Hamaguchi, a Drive My Carrier. Á, mintha sushi-t. Ryusuke-szant ez a név. P.T. Anderson. Nagyon szép. Valahol egy videóban mondtam, hogy P.T. Anderson, és az egyik kommentel odaírta, hogy bocs, de az nem Paul Thomas Anderson. A válasz innen az, hogy de. De. Azt hiszem, ezt írtam rá vissza. Jane Campion, ő pedig a Power of the Dogért, vagy a Kutyakarmai közöttért, és Spielberg István. Steven. Igen, a West Side Story című. Igen. Opuszért. No, hát szerintem nagyjából szinte mindegyik filmet megemlítettük. Itt az éllovas a Jane Campion, hála a jó Istennek, és az a szörnyű helyzet áll fenn állítólag,
hogy valamiért, valami teljesen megmagyarázhatatlan okból a Kenneth Branagh-t annyira kedvelik Hollywoodban. Hogy elvileg ő lehet az, aki a Jane Campion-tól elviszi ezt a díjat. De hát rimánkodjunk az égbe, hogy ez ne történhessen meg. Szóval Jane Campion, az éllovas, reméljük nem történik meg az a blama, hogy Kenneth Branagh elviszi ezt tőle, mert ez nagyon szomorú lenne. És egyébként még elvileg a sorrend az Spielberg, Hamaguchi és Paul Thomas Anderson. Furcsa lenne szerintem, hogyha a Spielberg a West Side Story-ért Oscar-díjat kapna. Furcsa, de szerintem a film egyik legnagyobb erénye, hogy ezt Spielberg csinálta. Hát persze. Mert nagyon érződik rajta, hogy ez egy jó rendező munkája, szerintem. Ami nekem még tök tetszene, hogyha a Hamaguchinak odaadnánk ezt a díjat. Valamiért kevésbé tartom ezt kizártnak, mint hogy a Kenneth Branagh kapja, de csak azért van, mert hogy... A Kenneth Branagh megkapja, és úgyhogy tök jó nevek vannak itt, tehát itt van egy Pete Anderson, aki... Ja, aki bármilyen akinek, igen, akinek érik egy rendező Oscar-díj. Igen. És akkor, na mindegy, adjuk is. Jó, hát én szurkolok abszolút a Jane Campionnek szurkolok erőteljesen, tehát az, amit ő itt rendezőként, meg így ámlok így, filmmesélőként a Power of the Dog-ba elért, az szerintem utánozhatatlan, úgyhogy... Tehát ő lenne a harmadik női rendező, aki Oscar-díjat kap, hát kapja is meg, ő aztán megérdemli, az egyik legjobb élő női rendező szerintem. Jó, menjünk tovább, szerintem a legjobb színésznőre. Jó, tehát a jelöltek a Jessica Chastain a Tommy Faye szemei című filmért, Olivia Colman az elveszett lány, Penelope Cruz, párhuzamos anyák, Nicole Kidman az élet Ricardoéknál, és Kristen Stewart az a... Nem, az a kanyarért, a Spencerért. Az éllovas az Jessica Chastain. Amúgy érdekes a szituáció, mert az öt filmből az egyetlen, amit nem láttam, az pont igen, a Jessica Chastain filmje. Mondjuk párhuzamos anyákat sem láttam, de... Én láttam azt is. Hát itt nagyon, nagyon jók a jelöltek, és nagyon jók az alakítások, szerintem egytől egyig. A kategória egyik nagy érdekessége a Kristen Stewart, aki kb. Szinte mindent elkövetett azért, hogy ne jelöljék Oscarra. Nem volt hajlandó kampányolni, és el is mondta, hogy egy hülyeségnek tart az egészet. Ennek ellenére itt van a jelöltek között, és ráadásul az a mondás, hogyha nem Jessica Chastain kapja meg a díjat, akkor ő. Én nagyon örültem, hogy jelölték. Ez egy ilyen, nekem abszolút egy ilyen pozitív pont az Oscarnak, mert például és szinte sehol máshol jelölése kapott. Tehát, hogy a színészek céhe és az összes többi különböző gála megsértődött a Kristen Stewart-tel, és az Oscar végül nem is jelölték. És hozzáteszem, jól is tették, mert hozzáteszem, szerintem Unblock a Spencer egy marha jó film. Én nagyon szeretem azt a filmet, tehát csomó kategóriában ott lenne a helye, és sajnos nincs. És amúgy a Spencernek nem is ő a legnagyobb erőssége, de ő is nagyon jó benne. Úgyhogy ha ezt a filmet valahogy így ki lehet tüntetni, és ezt őt tüntetnék ki, ráadásul én amúgy imádom a Kristen Stewartot, tehát hogy nem ebben a filmben tetszett életemben a legjobban, de fantasztikusnak tartom, főleg amit ilyen európai arthouse szinten nyom évek óta, szerintem ő egy csodálatos csaj. Ha már előbb poinkodtam az alkonyott a két főszereplő, szerintem abszolút jó irányba indult el. Nagyon. Ilyen szempontból. Hát és a Kristen Stewart még párat rákörözött szerintem a csávóra, de a... Rá, de egyébként ő is egy jó színész, kevésbé vannak még egyelőre. Hát de most ő lett Batman, jó. És állítólag nagyon jó benne. Meg ott volt a világító toronyban szintén. Abba is jó volt szerintem. Abba is jó volt, igen. Tehát jó irányba megy ő is. Kristen Stewart egyébként a Spencerrel én is úgy vagyok, hogy hát nekem talán a Jackie-nél is jobban tetszett. Nekem jobban tetszett, abszolút. Nekem szerintem nagyon jó volt ez a film. Én nagyon szeretem. Tök érdekes ez a film. Meg én imádom ezt a rendezőt. Annyira át lehet élni azt, hogy ez a... ebbe a családba ez a... Csodálatos. Azért drukkolok neki, mert az Olivia Colman-t imádom, és szerintem nagyon jó volt a Lost Daughter-ben, de megkapta a Favorite-ért az Oscar-díját. Nicole Kidman is Nicole jó, Kidman-nek van. Van, és egyébként a Being the Ricardos azért nem a legjobb filmje se hát neki. Nem. Se egyébként. De egyébként szerintem a Last Daughter sem a legeslegjobb film. Én azért hiszem, az egy nagyon erős film. Bírtam, de... Értem egyébként, én szeretem. Penelope Cruz marha jó volt a párhuzamos anyákban egyébként, de hát ő mindig nagyon jó, és azt is tudjuk, hogy mindig Almodóvárnál a legjobb. Az a vicc, hogy egyébként az egy két főszereplős film, két női főszereplője van, és még erősebb a másik csaj, aki a Penelope Cruz mellett játszik, az elképesztő az a lány.
Én őt előbb látnám itt egyébként a jelöltek között. Meglepődtem, hogy nem ő, hanem a Penelope lett a jelölt. De visszatérve Jessica Chastainre, mert azért ő a fő esélyes. Csak a trailerét láttam annak a filmnek egyébként. Az a vicc, hogy nem vagyok én trailernézős, azért néztem meg, mert tudtam, hogy nem fogom látni, és hogy ő a fő esélyes. De már a trailerben is marha jó ez a nő, meg egy fantasztikus színész. Igen, bár nekem ő is kicsit olyasmi, mint Jennifer Lawrence, egy rohadt jó. Baromi jól indult, és valahogy kicsit így visszalépett az utóbbi egy-két évben. Visszalépett, szerintem. Más, igen. Most ezt a filmet én sem láttam, úgyhogy így nyilatkozni nem tudok róla. De bízom benne, mert alapvetően színésznő nagyon jó. Nagyon jó, meg ez egy nagyon izgalmas karakter, akit kapott Tammy Faye. Egy olyan karakter volt, aki egy házaspárnak volt ugye az egyik tagja, és annak idején létrehozott teljesen önerőből egy vallási tévécsatornát, tudtam már, nem is tévéműsort, azt hiszem, hogy tévécsatornát, vagy tévéműsort, vagy tévécsatornát. És az volt benne nagyon érdekes, hogy ezt így úgy csinálta az AIDS korszakában, teljesen ellentmondásosan és nagyon nagy botrányt kavarva, hogy mind a homoszexuálisokat, mind az AIDS betegeket is így felkarolta keresztényként. De, ami meg még érdekesebb és még nagyobb elert kapott, hogy aki pedig akivel ezt csinálta a férje, neki viszont útközben kiderültek ilyen nagyon-nagyon kínos kétes, azt hiszem, hogy korrupt ügyei, ami miatt meg az egész így nagyon befeketedett. Szóval ez egy ilyen érdekes folt az amerikai pop történelmen. Ráadásul egyébként az Andrew Garfield játsza a másik főszereplőt ebben a filmben, aki a férjét játsza, akit én egyébként nagyon szeretek, és szerintem idén nagyon jó volt, tehát mindjárt róla is fogunk beszélni. Igen, hát lépjünk is akkor a férfi főszereplő, is a férfi főszereplő kategóriára, ha már úriembereket. Legjobb férfi főszereplő jelöltek, Javier Bardem az Élet Ricardóiknál, Benedict Cumberbatch a Kutya karmai közt, Andy Garfield, Will Smith, mint Richard király, vagy Richard király, és Denzel Washington a Macbeth tragédiája. Két élovasa van ennek a kategóriának, a Will Smith és a Benedict Cumberbatch. És igazából a nagyon... sorrendben, mint ahogy én örülnék neki. Hát olyannyira fordított sorrendben, hogy én most nagyon a Benedict Cumberbatchnek szurkolok. Elvileg ez szinte már fogja ezt a díjat a Will Smith, azt mondja minden okos. Ajajaj. Ez engem egyébként amúgy meglep. Meglep, egyébként nem sajnálom el tőle, csak hát a problémám az még mindig itt fennáll. Ő ráadásul a producere is volt ennek a filmnek amúgy, a Williams lányok mellett. Hát érdekes, nagyon jó a Will Smith ebben a filmben, és ez nagyon az ő szerepe. Nagyon-nagyon sok élete meg tudta tölteni. Az már ízlés kérdés, hogy én az ilyen felragasztott ilyen szakápamacsoktól, meg a különböző sminkmesterek munkáitól mindig így a hidegráz. Ahhoz képest itt még nem kellett annyi dolgozni rajta, de azért benne volt, és ez egy picit azért engem ki tudott zökkenteni. Nekem nem ér fel ahhoz, amit a Benedict Cumberbatch csinált Pávröptodokban, ami azért is lepett meg rohadtul, mert amíg nem láttam a filmet, én nem értettem, hogy kaphat a legdurvább díszbrit egy vadnyugati filmben egy főszerepet. Tehát egyszerűen így, nyilván, ha az ember látja a filmet, akkor úgy minden összeáll, de hogy ez, és nagyon élvezett volt látni, hogy ennyire más tud lenni ez a fickó, de közben meg az, ami ő, az kellett ahhoz a karakterhez nyilván. Ráadásul azért ő is már párszor megérdemelt volna egy-két Oscar-díjat és egy zseniális színész. Nagyon jó a csávó, nagyon-nagyon jó. Tényleg nagyon jó az a csávó. Úgyhogy, és egyébként nekem ő volt most a kedvencem, és amúgy a második kedvencem meg amúgy az Andrew Garfield volt, abszolút nem a Will Smith. Nagyon érdekes film ez a Tick-Tick Boom, mert először így nagyon nehéz volt néznem. Konkrétan nem szoktam így járni, de így... De meg kellett állítanom, és utána újra kezdem. Háromszor ugye, tehát nagyon, nagyon... De úgyhogy jó, és utána egyébként az a durva, hogy felbuzdulva a Rentet is meg akartam nézni, na az nem jött össze. Ez elhiszem. Igen, nagyon érdekes, hogy ugye ez egy ilyen Amerika által óriás zseninek tartott alkotóról szól, ugye egészen ő pontosan mi is, tehát ő egy musical író. Hát igen, musical író. Hát nagyon érdekes, mert
hogy én meg nem látom, igen, nem tudom, hogy ez a magyar fül miatt van, vagy egy ennyire, de én meg nem hallom egyszerűen a műveiben, én is elkezdem hallgatni, nem hallom benne a zsenit. Elvileg ugye ő azzal hozott nagyot, meg újdonságot, hogy az ilyen nagyon hétköznapi dolgokról írt musicaleket, abban az érában, ahol ugye a nagyszabású Apple musicalek születtek folyamatosan, ott például egy West Side Story, ami miről szól, az egyetemes szerelemről és a mindenen átívelő, akár blablabla. Bár az azért jóval korábban volt. Jó, csak mondom, hogy de egyébként nagyjából erről szóltak a musicalek. Tényleg, igazad van. Akkor bejött ez a csáó, aki kb. Így a bögre kávéról is tudott musicalt írni. Igen, meg nagyon-nagyon meglepő témákról. Ez tény, valószínűleg ez... Hétköznapi problémákról, dolgokról, átlag emberekről sokszor. Igen. Azért is gondolom azt, hogy óriásit ment az Andrew Garfield ebben a filmben, mert engem ez a csávó nem igazán érdekelt, az ő művészete sem érdekelt, de végül mégis valami óriási tehetséggel lett megrendezve, meg megvágva ez a film, azért hozzátenném, és nagyon nagy tehetséggel lett eljátszva ez a karakter, és nagyon nagy sok élettel megtöltve, és ez nyilván az utóbbi rész az meg abszolút az Andrew Garfieldnak köszönhető, úgyhogy én ebben konkrétan láttam egy Oscar-díjas alakításnak a potenciáját. És akkor itt van még Washington és Bardem. Denzel és Bardem, igen. Az van, hogy én nem láttam ugye a Joel Cohen-es szóló filmjét, a Tragedy of Macbeth-et, nagyon-nagyon érdekel, de miatt nem is tudok hozzászólni. Az, hogy Denzel Washington egy-két évente itt van a jelöltek között, az meg már kezd ilyen Meryl Streep-i lenni. Úgyhogy erre meg nehéz mit mondani. Javier Bardem egyébként meglepett egy picit, tök jó volt szerintem ő is, meg a Nicole Kidman is ebben a meglepően érdektelen filmben, amiben így nehéz belekötni, mert ez a Being the Ricardos, mert hogy így nehéz. Érdekes a korszak, meg úgy érdekes az egész, de hogy olyan végtelenül súlytalannak tűnik. Főleg, hogy úgy néztem ezt, hogy a háború kitörése után valamivel, hogy ehhez képest mennyi súlya van annak az ő problémáiknak, meg ott a kommunista szállnak, stb. Ott az álomvilágban, de valószínűleg nem is ért jókor a film, mert annyira súlytalannak éltem meg. De engem meglepett, hogy jelölték. A DiCaprio-t szívesebben látnám itt most a Don't Look Up-ért. Na de visszatérve, Will Smith és Benedict Cumberbatch között fog ez eldőlni. Azt mondják egyszerűen, hogy a Will Smith egy olyan figura Hollywoodban, mindenhol ezt mondják, akit mindenki imád. Ez azért is meglepő, mert annyira furcsa az ő magánélete, és még én is nem tudok nem találkozni ezzel, pedig nem szoktam bulvárt olvasni, és annyira megosztó szerintem ez a nyitott házasság, amit ők nyomnak. Hát meg minden, meg amit meg mondtam a Richard királlyal kapcsolatban is, az ő gyerekeinek a karrierje, meg az, hogy... Igen, szerintem ő egy nagyon ellentmondásos karakter a Will Smith, az egész karrierje és maga a csávó is. Szóval elvileg ezt a Will Smith fogja kapni, és én titkon abban bízom, hogy ez nem fog megtörténni. Igen. Zárójel, én egyébként nagyon bírom én is Will Smith-t. Én is bírom. Mindezen gondolatmenetek után. Én is bírom. Na jó. Akkor ugorjunk a női mellékszereplőkre. Jesse Buckley az elveszett lányért, Ariana DeBose a West Side Story-ért, Judi Dench, egy ismert név, a Belfastért sajnos. Egy ismert film. Kirsten Dunst a Power of the Dogért, és hát jó kérdés, hogy kell ejteni. Anjanui Alice, vagy Anhuanue Alice, nem tudom, a King Richardért. Ezek a jelöltek, és elvileg a két legesélyesebb erre a díjra, az a West Side Storyért, az Ariana DeBose, vagy a Power of the Dogért, a Kirsten Dunst. Elvileg ez köztük fog eljönni ez a díj. Én azt tudom, hogy te Kirsten Dunst nagy rajongója vagy. Azt hiszem, te csinálod a rajongói Facebook-ból, de azt nem. Egyébként most... Azért annyi, tehát érzem az iróniát a szavaid mögött, de hogy elmondom, azért annyi van, hogy én őt nagyon-nagyon nagy színésznőnek tartom, és amikor én őt kritizáltam jóval korábban, nagyon régen, még amikor az első Pókember filmek kijöttek, az arra vonatkozott, hogy én nem tudtam értelmezni, egyébként máig nem tudom, hogy ő hogy kaphatott meg egy ilyen vágytitokzatos tárgya női szerepet egy ekkora szuperprodukcióban, de hát van egy csomó csaj, akinél én ezt nem értem, hogy ahogy máig nem értem, és hatalmas színésznőnek tartom a Maggie Gyllenhaalt, máig nem értem, hogy ő hogy játszhatott a Nolan-es Batmanben egy vágytitokzatos tárgya női karaktert, szóval ez nem az ő színészetükre vonatkozik, ez szerintem csak egyszerűen ezek ilyen rossz castingok. De a Kirsten Dunst szerintem egy marha jó színésznő,
ha máshol nem a Lars von Triernél, de egyébként szerintem korábban is ez több szinten kiderült. Ebben a filmben is nagyon jó. Tehát, hogy abszolút megérdemelni, hozzáteszem, nem ő a legkiemelkedőbb a Power of the Dogban, de nagyon jó, amit csinál benne, és nagyon-nagyon izgalmas, ahogy leépül, hát és ahova eljut a karakter. Igen. A kapcsolat a Benedict Cumberbatch-e is. Igen, meg na mindegy, nagyon jó benne. Itt harmadiknak egyébként a King Richardból, azt hiszem, hogy a feleség, amúgy tényleg nagyon jó volt a filmben, szerintem. Igen, főleg és van egy nagy jelenete, amit valószínűleg be is fognak vágni. Ja, igen. Hát amikor igen. Az elég jó. És akkor Jessie Buckley, aki egy nagyon érdekes nő, nagyon jól játszott szerintem a Lost Daughter-ben, de hogy lehet valaki ennyire ellenszenves? Nyilván a szerepe is nagyon ellenszenves volt, de hogy elképesztően ellenszenves volt, de nagyon jó volt benne. És Judi Dench. Hát ugye sajnos a sereghajtó, mert akár fel se kellett volna, hogy kerüljön. Hát igen. Körülbelül a filmben olyan, mint amikor egy kisfi az óvodában lerajzolja a nagymamáját rajzlapra, tehát ez a karakter, úgyhogy... Igen, és hát ellenére többet nem is tud hozzáhozni, úgyhogy jó. Ez van. De majd a férfi mellékszereplők talán. Na, de akkor nézzük is a férfi mellékszereplőket. Ciarán Hinds, a Belfast című remekműért. Troy Kocsár, a Kodáért. Jesse Plemons, a Power of the Dogért. J.K. Simmons, a Being the Ricardosért, és Cody Smith McPhee a Kutya karmai közt. A fő esélyese ennek a kategóriának elvileg Troy Kutcher kell, hogy legyen a Kodáért. Ez több okból is így van, most azon túl, hogy nagyon jó volt benne és hogy süketném a színész, azért is így van, mert egyébként ő kapta a SAG-nak a díját, ahogy az Ariana DeBose megkapta a SAG díjat a West Side Story-ért, ugyanígy a színészek cének a díját, a Troy Kutcher kapta a Kodáért. Én elmondom, hogy abszolút nem drokkulok Troy Kocsúrnak, bár hogyha a Ciarán Hinds helyett és ezáltal a Belfast helyett ő viszi haza ezt a mellékszereplői Oscar-díjat, annak nagyon fogok örülni, de engem amúgy nem ragadott ő annyira magával, bevallom. Én bírtam őt is. Ha már a Power of Dog, akkor a Jess Plemons, aki egyébként mostanában nagy karriert fut be. Jól lakott Matt Damon. Nekem, hogyha van a Power of the Dognak talán az egyetlen, aki vagy ami úgy nem annyira adott nekem, az amúgy pont ő volt. Igen. Ennek az is az oka, hogy én őt nagyon szeretem, és ezt kicsit sajnáltam, hogy ennyire azt csinálja, mint mindig. De szemben a Cody Smith McPhee-vel, akit ugye nem ismert senki ezelőtt, hát ő viszont annyira fantasztikus ebben a filmben, hogy talán még a Benedict Cumberbatch-nál is lenyűgözőbb, de minimum az a... Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy azt a szintet hozza, szerintem. Én szerintem ezt a díjat neki kéne kapnia egy igazságos világban. Nem bírom. Én megelégszem, hogyha Kodából a csávó kapja. De valószínűleg ő fogja kapni. Ne, a Belfastnak ne legyen Oscar díj. És a nagyon furcsa ötödik az J.K. Simmons, akit ugye mindketten nagyon kedvelünk, ő már egy Oscar díjas, ugye a Whiplashért kapta a teljesen megérdemelt Oscar díjat. Az a meglepő benne, hogy a Being the Ricardosban azért tök jó volt, de hogy így semmi olyasmit nem nyújtott, ami mondjuk egy Oscar jelölést érne. Jó, akkor menjünk a forgatókönyvekre. Kezdjük az eredeti forgatókönyvekkel. Kenneth Branagh a Belfast-tal, Paul Thomas Anderson a Licorice Pizzával, Adam McKay a Ne nézz fel, Zach Bylan, vagy nem tudom, hogy mondják, a Richard királlyal, és Joachim Trier és Eskil a világ legrosszabb embere. Azt hiszem, hogy minden idők egyik legrosszabb forgatókönyve az a Belfasté. Nem de olyan friss ez a lista, reménykedjünk. Reménykedjünk, hogy ez nem egy friss lista. A lista alapján, amit látunk, a Belfast az éllovas. Az írók céhe még nem adta át a díját, azt hiszem, ez kb. Egy hét múlva meg fog történni, vagy már bő egy hét, vagy másfél. Reméljük, az megváltoztat mindent. Nagyon lehangoló tud lenni egyébként néha, sajnos a forgatókönyvdíj. Bár pont az eredeti forgatókönyvek szerintem azért nem szoktak rosszak lenni már, mint akik megkapják. Nem, bár tavaly én nagyon szomorú voltam. De mindegy, pedig ezt a filmet sokan szeretik. Ahogyha azon kéne gondolkodnom, hogy mely jelölés a legnagyobb szégyen ennek a filmnek, vagy pontosabban az Oscarnak, akkor nem is biztos, hogy a rendezőt mondanám, lehet, hogy a forgatókönyvet, de valószínűleg a rendezés is benne lenne, de az, hogy a forgatókönyvért egyetlen jelölve van,
Sőt, még esélye is van arra Kenneth Branagh-nak, hogy legjobb író legyen, ezért a szörnyű limonádéért, hát ez olyan borzasztóan hangzik, hogy nem is akarok ezzel szembenézni, ezzel a lehetőséggel. Aki viszont nagyon esélyes, az állítólag Paul Thomas Anderson a Licorice Pizzáért. Nagyon erős versenyzője szerintem ennek a kategóriának a Joachim Trier és az írótársa a világ legrosszabb emberért. Amúgy hozzáteszem, a világ legrosszabb embere, az kb. Nem is tudom, mikor volt utoljára ekkora sláger egy film. Tehát, hogy ennél nagyobb sláger nagyon-nagyon-nagyon rég volt ekkora sláger, tényleg, amit ennyire agresszívan marketingelnek, stb. Ehhez képest azért kicsit csalódás volt a film, de... Hasonlókat éltem át én is erre. Ja. A színésznővel kapcsolatban is olyanokat hallottam, hogy Emily Poulain óta nem volt ilyen női karakter a vásznon. A karakter nagyon érdekes, a csaj is igen, nagyon jó. Igen, de nekem ezekhez a fellengzős megjegyzésekhez szeretik az emberek, nekem, szeretik ezt. Úgyhogy egyébként egy tök kedves film ez is, mármint kedves. Nagyon kedves film, nagyon-nagyon erős korlenyomat, igen. És nagyon nagy szükség van erre a filmre. És egyébként szerintem marha jó a forgatás. Marha jó. Meg marha jó az egész film, marha jó. Persze, a csaj is. Tök jó, minden jó. Csak olyan szinten tényleg mindenhonnan ez folyt ez a film, hogy... Máig mindenhonnan ez hogy, folyt. Hogy nem is rég volt ekkora izé a mozikban, egy ilyen film. Ilyen óriás hype, én nem tudom mikor volt utoljára. Én tényleg és érdekes, és nem tudom ez honnan jött, mert egyébként szerintem... Az, hogy ennyire erőteljes korlenyomat, hogy ennyire ráérzett. Én rengeteget gondolkodtam ezen, egy teljes podcastot tudnék erről beszélni, mert engem is meglepett, és azóta sokat agyaltam és tanulmányoztam, hogy mi okozhatta ezt, mert tényleg nem jobb egy jó filmnél, tehát, vagy egy nagyon jó filmnél. Az nagyon szép lenne szerintem, hogyha a Joachim Trierék megkapnák az Oscar-díjat azért a forgatókönyvért, szerintem marhára megérdemelt lenne. De náluk elvileg még esélyesebb az Adam McKay a Don't Look Up-ért, ami szerintem azért nem tud majd megtörténni, mert ahhoz nem eléggé közkedvelt az a film. A King Richard az végül is... sokat elmond szerintem, hogy az eredeti és nem az adaptált forgatókönyvre van jelölve. Arról is sokat elmond, amilyen kritikával te illetted a filmet. Úgyhogy reménykedjünk, hogy nem a Belfast nyer, hanem a Joachim Trier vagy a Paul Thomas Anderson. 11 Oscarra van jelölve. 11 Oscar díjra jelölték, és még sose kapta meg. Akkor lehet, hogy most ezért megkapja. Menjünk tovább. Jó, de akkor menjünk a legjobb adaptált forgatókönyvhez. Koda, a Dűne, az Elveszett Lány, Kutyakarmai közt és Vezess helyettem. Ez is izgi egyébként, hogy a Drive My Car erre is van, nagyon menő. Hát itt egyértelműen a Power of the Dog az élovasa ennek a kategóriának, de ez egy nagyon-nagyon-nagyon erős kategória szerintem idén. Sokkal erősebb, mint az eredeti forgatókönyv kategória. Tök érdekes művek és alapanyagok vannak tök érdekesen adaptálva. Erre jó példa amúgy a Jane Campion, akivel szembe jött érdekesen ez a Power of the Dog irodalmi mű, és ahogyan ő ezt átültette filmé. De talán még érdekesebb az, hogy a Hamaguchi, a Drive My Car, ugye az egy kultregény tulajdonképpen. Igen. És egy kultírónak. Hát kultírónak egy... Kultírónak egy... Lehet nem is a regény, az igazán kultíró. Nem, inkább az író maga. Igen. És akkor rögtön itt van a következő óriás kultíró, és itt sem maga a regény, hanem az író. Nekem egyébként az Elena Ferrante az egyik kedvenc kortárs íróm. Én több regényét is olvastam, nagyon szeretem ezt a nőt. És azt nagyon értékeltem a Lost Daughterben, mikor láttam, hogy nagyon Ferrantés voltam ugye a stílusa, tehát nagyon át tudta adni. És akkor itt a Koda, ami meg azért egy nagyon érdekes adaptáció, mert ugye egy francia alapműnek az adaptációja. És ötödikként beszélünk csak róla, de itt a Dűne basszus, amit meg elvileg lehetetlen jó, adaptálni. De... Hát majd a második rész az majd. Na mindegy, szóval borzasztóan erős ez a kategória, és mennyivel erősebb, mint az előző. Úgyhogy reméljük, hogy tényleg a Belfast nem fogja nevetségtárgyává tenni az egész gálát. Bízunk benne. Akkor ugorjunk a legjobb nemzetközi játékfilmhez. Ez is egy érdekes kategória, érdekes jelöltekkel. Bár nem láttam mindent. Konkrétan három jelöltet, de akkor nézzük a jelölteket. Isten keze Olaszországból, Lunana Butánból. Az első butáni film, amit azt kell jelöltek. Menekülés Dániából, Vezess helyettem Japánból, és a világ legrosszabb embere Norvégiából. Itt Isten kezéről és Lunanáról szerintem nem sokat fogok tudni beszélni, legalábbis én biztos nem. Én láttam az Isten kezét, ugye olyan szempontból szerintem
fontos csak megemlíteni, hogy ugye a olaszok jelenlegi kultrendezőjének, a Sorrentinónak ez az új filmje. És elég Sorrentinós is, és ugye az a vád, amivel őt általában illetik, hogy nagyon a Fellinit utánozza, egyébként tudatosan is, azt itt már nagyon vállaltan csinálja. Tehát egyfajta egy ilyen amarkord újragondolás, csak egy ilyen közérthetőbb módon. Amúgy fent van Netflixen, mindenki elérheti, és egy nagyon, nagyon jó, jól szórakoztató film. Tehát ez tényleg egy nézőbarát film. Ő a Sereghajtó, aztán itt van ez a butáni film, amit én nem láttam, de a trailer alapján nagyon lehangoló, úgyhogy reméljük a trailerénél sokkal jobb, mert olyan, mint a legrosszabb, legbugyutább hollywoodi filmek. És akkor itt van, amit én nem láttam, és nagyon irigyellek, hogy te láttál. És mert az nagyon jó, hogy láttam. Hát azt gondolom, hogy jó. Elég zseniális ez a film, ez a Menekülés. Nagyjából animáció, de egyébként dokumentumfilm is, és egyébként majd még lesz jelölve animáció és dokumentumfilmnek is. Nagyon érdekes egyébként, hogy ilyen szintű műfaj egyveleg ennyire jól tud ezek szerint működni. Nagyon és jól tud működni. Mindhárom kategóriában érvényes. Nagyon mai a téma. Ma menekültek, van melegség, a háború, minden benne van, ami kell most. Ami kell, hát jó, csúnyán mondva, ami kell most. Igen. Tehát így nagyon, nagyon helyes, és minden elé nagyon szépen tálalva. Uh-huh. Nyilván a riportok meg a beszélgetések azok valósak, tehát dokumentum jelleggel rögzítettek, és ehhez animáltak jeleneteket. És akkor az animációs része az illusztráció, mondjuk? Nem. Tehát az interjú is. Tehát az egész film gyakorlatilag animáció. Egy-két ilyen korrajz esemény dolog a valós dokumentumfilm benne, de egyébként ez egy ilyen, hát gyakorlatilag egy vallomás, egy történet, egy menekülés történetéről. Tök izgi. Csak megemlítés szintjén amúgy a kategória nagy meglepetése, hogy a mindig közkedvelt és körülrajongott Asghar Farhadi az új filmjével, a hőssel nem került ide. Olyan szemről is meglepő, hogy egy csomó díjat már bezsebelt, és Cannes-ban is nagyon, legjobb nagyon rendező lett. Film, és én láttam is egyébként, és egy nagyon jó film. Persze a Farhadi nem nagyon tud hibázni. Nagyon meglepődtem. Pedig olyan Oscar kedvenc is, idegen. És még Oscar kedvenc is. Nemzetközi még, igen, abszolút. Tehát, hogy nagyon fura, hogy nincs itt, mert például meg lennék lepő, hogy a Lunana az labdába rúgna mondjuk a mellett, de a Hand of God-nál is egyébként, ami tök jó, mondom még egyszer, de azért sokkal... Viszont az első három éllovas itt szerintem tényleg kicsit szittuk előbb a világ legrosszabb emberét, de egyébként... Én nem hiszem, hogy ez szidalomnak számít. Tehát alapvetően negatív dolgokat mondtunk szerintem, de... Nem, szerintem azt mondtuk mindketten, hogy rég volt ennyire agresszív a körberajongó film, és ez a túlhájpoltságnak a... De ez úgy túlhájpolt, hogy 110%-osra értékelik kb, és szerintünk mit tudom én, csak egy 95, igen. Inkább a Drive My Car-nak szurkolok, mert nekem valahogy ez egy ilyen, nem azt mondom, hogy nagyobb, de mondjuk egy érdekesebb filmélmény volt. A Drive My Car az olyan, mint hogyha tényleg egy szép irodalmat olvasnál. Az olyan, nagyon olyan. Pedig ez lehetne egy kritika is egy filmmel szemben, de itt nekem ez abszolút pozitív. A kettő film között fog eldőlni egyébként, a Drive My Car és a világ legrosszabb emberek között ez az Oscar-díj. Még a Menekülés egyébként harmadikként kinevetheti őket, de valószínű, hogy azáltal, hogy a Menekülés az ennyi kategóriában jelölve van, mind animációs, mind dokumentum, hát igen, inkább ott fogják ezt értékelni. Dokumentumot fogja szerintem belőle. Vagy ami még nagyon lehetséges, hogy három pad közé esik. Mert mindenhol arra gondolnak, hogy jó, de hát ott úgy is előre van. Vagy egyik idehúz a másikon, a harmadik meg a hodol, és akkor már is szép ment. Mindenesetre nem valószínű, hogy ezt a Menekülés elviszi ezt a díjat. Ez a Drive My Car és a világ legrosszabb emberek közt fog eldőlni. Valószínűleg a Drive My Car javára. Bár hozzáteszem, mint mondottuk volt, tényleg olyan szintű és annyira agresszív és harsány a hype a világ legrosszabb emberek körül, hogy én egyáltalán nem lennék meglepő, hogy nem. Ők nyertek. Nem, és egyébként nem is sajnálnám. Nem, amúgy. Egyáltalán nem is sajnálnám is. Na de akkor menjünk az animációs filmre, mert hát az egyik kedvenc műfajom. Igen, és idén sajnos meglepően keveset fogok tudni hozzászólni. Ennél azért felkészültebb szoktam lenni. Hozzáteszem, hogy én nagyon nehezen nézek sajnos igen, animációs filmeket. Hát volt filmeket. Már olyan év, most azt nem csak én beszéltem. Igen, hát itt na, most egy a, filmet láttam. A jelöltek az az Encanto, a Luca, a Menekülés, a Michelék a gép ellen, és a Raya és az utolsó sárkány. Igen, most egy felolvastam a
a jelölteket. Nem vagyok benne biztos, hogy nem a menekülésnek kéne kategóriát. Igen. Én két filmet láttam amúgy ebből, azt gyorsan elmondom, és akkor inkább utána te beszélj. Az egyik egy borzasztóan pocsék és felháborítóan rossz film, mind animációs szempontból, mind végtelenül unintelligens. Ez a Raya, szerintem szégyen, hogy itt van, és ugye előle van. Nem értünk egyet, de csak az előjel. Ezt muszáj volt elmondanom, mert engem tényleg felháborított az a film, konkrétan kikapcsoltam. És a Luca, amit viszont nagyon szerettem. Tehát, hogy az egy tök nagy élmény volt, meg mozi élmény is ráadásul, és igazi Pixar film, úgyhogy én azt viszont nagyon szerettem. És a Michelékről hallottam, hogy nagyon jó, nagyon szeretik, nagyon sokan. Jó, hát az Encantót meg nem láttam. Hát akkor Rájáról annyit, hogy én egyáltalán nem utáltam, sőt, én élveztem. Én bírtam ezt a... Hát ez egy akciófilm, mint mondtad is, te utálod az akciókat, és elhámosít. Igen, de itt sokkal több a gond. Jó, ennyire nem menjünk bele, mert nem annyira fontos alkotás, igen, szerintem, igen. Ez. A Luca az egy Pixar mű, minden pozitívumával. De viszont Pixarba szerintem nem a legerősebb, de még így is sokkal erősebb, mint nagyon-nagyon sok animációs film. Igen. Hát a Michelék a gép ellen az szerintem egy baromi szórakoztató vígjáték, ugye az a Lego kaland alkotóitól minimum ugyanakkor agymenés, ha nem nagyobb, ugyanolyan tempóba és pörgésbe, tehát... Azt hiszem nem fogom megnézni ezt a filmet, mert... Hát hogyha a Lego kaland... A Lego kaland is így, azt is ilyen elméletbe értékelem, de igen, ott is, az is annyira fáraszt és álmosít, hát... hogy... Hasonló. Úgyhogy ha az nem jött be az a stílus, akkor lehet, hogy ezt csak fogod annyira értékelni. Szerintem ezt hozza. Az Encanto, a menekülésről már beszéltem, szerintem egy nagyon fontos mű. Én nem itt gondolnám, bár mondom így a listát nézve, simán nekiadnám, mert a legértékesebb animáció a listából. Az Encanto pedig egy musical, és ugyanazt csinálta és írta a zenéjét, aki például a Tick Tick Boom-nak ez a Miranda, Vizé, Prükpücs, nagyon népszerű most. Ugye itt a listában az is van, hogy ő az Encanto és a Michelék a legesélyesebbek. A Lego kalandot annó nagyon mellőzték az Oscarról, mert ugye voltak benne valós felvételek, és ezért az animációról ki is maradt idején. De ehhez képest a menekülés most hogy itt lehet? Szerintem ez arányaiban, mert kevesebb a valós felvétel. Tehát van egy bizonyos arány, azt hiszem 80%, hogy hol van meghúzva, és elvileg a Lego kaland annó ezt átlépte. A menekülésben egyébként nincs sok, tehát tényleg csak egy-egy ilyen kor esemény, pár másodpercig, vagy nem tudom, fél percig. A Michelék, hát hogy esélyesek, ha megkapják, mondom, egy szórakoztató filmek, szerintem egy kicsit annak is szól, hogy a Lego kaland előző volt, igen. Az Encanto az egy musical gyakorlatilag. És ez milyen? Arról is jókat hallok. Jó pofa. Egy nagyon kis kedves sztori, pici sztori, de jó dalokkal. Hát nagyjából ennyit tudok mondani, nem a kedvencem a listáról. A Lukának is előbb örülnék, a menekülésnek bőven előbb örülnék, a Michelléknek is előbb örülnék. Na de menjünk is tovább. A legjobb dokumentum? Mondjuk ott szerintem nagyon kevés az, amit hát mondjuk el látom. Akkor a legjobb dokumentumot. Az ilyen rövid dokumentum, meg ezeket, ahogy szoktam, rövid film, rövid animáció, ezeket majd csak kiírom a végén, ezekről úgyse tudunk beszélni. A dokumentumfilmekről, hát mondjuk a jelölteket, én bevallom, a menekülésen kívül semmi más nem láttam, de a jelöltek az Attica, az erőltetett menet, a menekülés, a Summer of Soul, és a Revolution Called But Be. Ja nem, a tűzzel írva. A Summer of Soul-nak az alcíme. A következő listában volt írva. De... Értem. Jó, hát igazából azért is keveredtem ennyire bele, mert a menekülésen kívül semmit nem láttam. Hát igen, sajnos most... amúgy nagyon-nagyon gyakori sajnos, hogy ez a kategória az, amiről a legkevesebbet tudunk mondani, és ez nem azért van, mert mi ne kedvelnénk a dokumentumfilmeket, hanem annyira lassan jut el, annyira lassan válik elérhetővé még ilyenkor. Kivéve, hogyha Netflix vagy HBO, hát most igen, ezek közül egyik vagy sem mondjuk az egy egyébként. Oscart nyer valaki, akkor igen, behozzák, de ez forgalmazó. Nem olyan nagyon ülnek be az emberek szerintem dokumentumfilmre. Ez egy biztos, ennek nem az az oka, hogy én Soul rajongó vagyok, mert amúgy én Soul rajongó vagyok, és nagyon ismerem is a műfajt. Szóval nem ez az oka, tényleg teljesen más oka van, de rengeteget hallottam erről a filmről, a Summer of Soul-ról, és tényleg csak szuperlatívuszokba beszélnek róla. Valamit tudnia kell, hogyha annak ellenére, hogy ez egy Soul,
film, és igazából tudtommal egy nagy koncertsorozatot mutat be, ami a Szolnak a történetében nagyon meghatározó volt, és ezeknél a fontos előadóknál. Tehát valami tudnia kell a filmnek, hogyha egy ennyire speciális téma, ami mostában nem annyira divatos, ennyire kimagaslik. És abszolút ez az Éllovas, és nyilvánvaló, hogy a menekülés fog elvinni előle, hogyha nem nyeri meg. Látatlanban nagyon örülnék neki. Biztos jó a másik én is, de... Elvileg nagyon kicsi erre az esély, mert elvileg ez a Summer of Soul annyira jó, mondom én, kritikák alapján, és annyira... Nekem az bajom van mindezzel, hogyha menekülés, hát akkor animációt kell nyerni. Igen. Csak nem tudom, az animációban meg mi számít, tehát az animáció minősége, vagy maga a film, vagy mi alapján díjat. Nehéz ügy. Kicsit ezzel, hogy nagyon menő, hogy három különböző kategóriába jelölték, de amit az előbb mondtunk, az, hogy én attól félek, hogy picit szét fogják osztani a jelöléseket, mert valaki azt mondja, hogy jó, hát akkor én behúzom az animációhoz, mert mivel behúztam oda, akkor már a dokumentumhoz nem húzom be, igen. Egy másik szavaz, hogy behúzom a dokumentumhoz, na, akkor az animációhoz nem húzom és be. És mi a harmadik kategória, ahol jelölték? Az idegen. Idegen nyelvű, persze. Szóval szerintem kicsit ettől tartok. Hát esélyes, valamelyiket meg fogja kapni, hát... lehet, hogy végül ezt viszi el. Na, de akkor szóljon a legjobb látványterv. Igen? Érted, szól. Na, legjobb látvány. Amit nem tudjuk, hogy átadnak-e ugye a gála során. Hát és nem átadnak, csak nem biztos, hogy a gála során. A Dűne, a Kutya karmai közt, Macbeth tragédiája, a Rémálmok sikátora és West Side Story. És szerintem ne is beszéljünk a mellékesekről, mert ez a Dűne és a Nightmare Elif közt fog eldőlni nagyon nagy valószínűséggel a Dűne javára, ami azt jelenteni egyébként, hogy a Sípó Zsuzsanna mint magyar kapna egy látványtervezői Oscar-díjat a Dűnéért. Hát sajnos ezért, az átvételt nem fogjuk látni. Igen, azt nem fogjuk látni, úgyhogy reméljük ez meg fog történni. Mind a magyar vonatkozás, mind a Dűne miatt én egyébként nagyon a Dűnének drukkolok. Hát marha nagyok az esélyei. Ugye Nightmare Alley tényleg a másik, amit szokás mondani, de én nem hiszem, hogy el fogja vinni előre. Lehet, fia, West Side Story is baromi jól néz ki. Hát igazából. Igen, a Power of the Dog is. Igen. És meggyőződésem, hogy a Coen film is. Igen. És a másik, akkor már, ami szerintem ide tartozik, fényképezés? Az a fényképezést, azt még nem mondtuk, de én azt gondoltam, hogy a látvány után a styling, vagy a jelmez legyen. Kosztüm. Jó, akkor legyen a jelmez, legjobb jelmez. Kategória következik, ez a Siriano, a Dűne, a Rémálmok sikátora, a Szörnyella és West Side Story. Igen, a Siriano mondjuk Siriano, de... hát a Clooney. Na és itt ez meg a Dűne és a Szörnyella köz fog eldőlni. Elvileg a Dűne javára, de azért a Cruella az nagyon egy olyan típusú film, amit nagyon szeretnek kosztümbe. És tök jól nézett ki egyébként és ez a film. Most azon túl, hogy tök örülök, hogy végre létezik a kategória, az annyira kurva jó az a film, jó, szerintem is. Én nekem az egy hatalmas mozi élmény volt, és a Covid-ból kijöve az egyik első mozi élményem volt, úgyhogy hónapokig nem voltam moziban. Fú, de jó volt. És minden szinten nagyon jó. Nézegettem az évvégi listákat, és ez egy csomó helyen csalódás listában van, és nem értem. Micsoda? A Szörnyella. Pedig ezt én bárkivel beszéltem eddig, és ajánlottam, mindenki le van döbben, hogy úristen, de jó. Baromi jó a soundtrackje. Minden jó benne. Mi azóta hallgatgatjuk otthon. Hát mondjuk pont a soundtrackjével úgy voltam vele, hogy ez egy kicsit ilyen kézenfekvő soundtrack. De egyébként tök jó. De jó. Amúgy tényleg komoly esélye van a Cruellának, én drukkolok a Cruellának. Hát, jelmeztervező. Igen, és ilyen szemben is nagyon kreatív a film. Én drukkolok a Cruellának, de hát azért a Dűnének a kosztümjei, wow. És akkor menjünk az operatőrökre, mert az egy fontosabb kategória. Hát itt is jelölve van a Dűne, a Kutya karmai közt, a Macbeth tragédiája, a Rémálmok sikátora és West Side Story. Hát ugye ezek a filmek ismétlődnek kávé. Így van, és egyértelmű amúgy, hogy a Greg Fraser, aki ugye a Dűnét fényképezte, meglepő módon egyébként hozzáteszem, ez engem tök meglepett, hogy a Greg Fraser fényképezett most a Villeneuve-nek, és nem a Dickens. De minden esetre ő a nagy esélyes a kategóriának, illetve az Ari Wagner, aki a Power of the Dogot fényképezte, és akinek én eddig nem is ismertem, bevallom a nevét. Rajtuk kívül egyébként mind a Bruno Delbonnel, mind a Janusz Kaminski, nagyon, sőt még a Lost Scene is egy elég ismert nevek, de ők nem esélyesek a díjra, tehát ezt a díjat vagy tényleg vagy a Greg Fraser, vagy az Ari Wagner fogja elvinni. Elvileg az Ari Wagnernek van nagyobb esélye. Igen, bár én nagyon örülnék a Dűnének.
Hát én ezt most az Ari Wegnernek adnám. Most azon túl, hogy azt hiszem, hogy olyan az első női operatőr, tudtom valaki Oscar-díjat kapna. Most nem megyek bele, mert mindenki, aki nem látta a filmet és megnézi, az is látni fogja, hogy az egyik legszebb ebben a filmben az az operatőri munka, az egészen biztos. Hozzáteszem, ez a Dűnére is nagyon igaz. Ez így van. Na de akkor vágjunk is bele. Na szerinted miben? Van egy feltételezésem. Vágásba. Van egy feltételezésem. A jelöltek a Dűne, a Kutya karmai közt, Ne nézz fel, Richard király, és tik-tik, bum. Hát elvileg ezt a Dűne fogja elvinni, de donno. Tehát, hogy... Nem donno, don't look up. Igen, don't look up még elvihet, igen, egyébként. Szokták szeretni az Adam McKay vágóját, ezt megértem, mert mindig izgén vannak vágva a filmjei. Power of the Dog elvileg nem nagy esélyes erre a díjra, ami nekem tök fura, mert annyira jó ritmusa van annak a filmnek, szerintem csúcs. Jó, de lassú, ott 10 percenként kell. Hát az is rohadt nehéz. Na mindegy, elvileg ezt a Dűne fogja elvinni, én a Power of the Dognak szurkolok, és még a Tick-Tick Boom nekem a harmadik kedvencem, azt szerintem nagyon izgin van vágva. Jó, hát is a kedvenc kategóriád a Maszk. Amerikába jöttem 2, Dűne... Ez komolyan mondom? Esküszöm. Amerikába jöttem 2, Dűne, Gucci ház, Tommy Faye szemei és Szörnyella. A Szörnyella tartja. Itt két nagy filmről nem beszéltünk még, a Gucci házról és az Amerikába jöttem 2. Az Amerikába jöttem 2, azt mindenki tudja, hogy Eddie Murphy hülyesége. Jó, viszont a legjobb zene az egy nagyon fontos kategória. Jó, de várj, akkor a legjobb maszkról azért mondjunk pár szót. Megőrülök veletek. Jó, a jelöltek. Igen, nagyon az ismerő van itt. Most mondtam, ez a jelöltek. Igen, most jelent, de hogy az ismerő van itt 5 jelölt? Nem tudom. Három jelölt szokott jutani. Hogy zseniális volt, de hogy van zseniális. Jó, figyelj, a trailer alapján a Tammy Faye szemei nagyon jó volt egyébként. Jó, hagyjuk meg, kapja meg a Dűne, aztán menjünk tovább. Vagy a Szörnyella. Vagy a Szörnyella. Jó, de most akkor... De menjünk a zenére. Jön egy kategória, amiről tudok is beszélni, és van róla véleménye. Jó, a legjobb zene. A legjobb zene. Dűne, Encanto, Kutya karmai közt, Ne nézz fel, párhuzamosan nyert. Jó, elvileg ez a Hans Zimmer és a Johnny Greenwood közt fog eldőlni. Itt muszáj leszögeznem, hogy Johnny Greenwood szerintem korunk legnagyobb zeneszerzője, igen, és azt is hozzá kell tennem. Ő csinálja a zajzenéket. Igen, egyébként igen. Azt is hozzá kell tennem, hogy nekem azt hiszem, hogy mostanra a kedvenc zeneszerzőm lett, és ez erősen köthető a Spencerhez és a Power of the Doghoz is. Nyilván addig is a Pete Anderson filmet. Hozzá nagyon közel áll, amit a Johnny Greenwood képvisel, kb. A vérző olaj óta rajongok érte, és szerintem nagyon-nagyon erőteljesen belejátszik ezeknek a különleges filmeknek a hatásmechanizmusába. Igen, én egy picit másikt fogalmaznék, ez a jó szó, hogy nagyon belejátszik a film hatásmechanizmusába, nagyon jól működik a film alatt. Külön hallgatva szerintem, én azt mondom, hogy élvezhetetlen. Ezt én értem, csak... Az mindegy, hogy külön hallgatva mi van. Igen. De egy csomóaknak Bartók is élvezhetetlen külön hallgatva, tehát, hogy... Nem? De. Pedig az Bartók. Szóval nem tudom, szerintem Johnny Greenwood annyira mindenki felett áll, számomra legalábbis filmzeneszerzőként. Én nagyon meglepődtem, hogy a Spencerért nem jelölték, ugye nagyon sokáig úgy volt, hogy mindkettő filmért jelölni fogják, de legalább a Power of the Dogért jelölték. Szomorú lennék, hogyha a Hans Zimmer a Dűnével elvinni előle a neki jelöldíjat. Boldog lennék egyik kedvenc zeneszerzőm. Én is szeretem Hans Zimmert, jó volt a Dűnének a zenéje kifejezetten, bár hozzáteszem, hogy ennyi Villeneuve-öt nézve már picit én unom azt, hogy minden filmjének ugyanez a zenei logikája és a vágásnak is egyébként a logikája. Nem baj ez. Sok filmnek hasonló a logikája, de egyébként ez egy jó logika. Jó, persze, abszolút jó. Most megnézem egyébként, hogy Hans Zimmernek, mert hogy Johnny Greenwoodnak van biztos, hogy tudom, hogy van. Azt tudom, hogy az Oroszlán királyért megkapta, más de nincs. Hogy másért nem kapta? Nem. Jó, akkor szerintem elég lesz az. Az a baj, hogy valószínűleg ő ezt meg fogja kapni, de én nagyon örülnék, hogyha Johnny Greenwood kapcsán inkább. Tőle, igen, Johnny Greenwood. Úgyhogy legjobb betétdalra menjünk. A betétdal kategória jelöltjei. Belfast, Sven Morrison, For Good Days, Nincs idő meghalni, Richard király, és ennyi. Ja, és Encanto. A King Richardot mondtad? Igen, csak én Richard királynak mondtam. Ja.
Hát itt egy valószínű, hogy ezt a Billie Eilish elviszi. Hát igen, James Bond azért szeret begyűjteni. Meg jó is az a dal, meg a Billie Eilish Jenny. Én imádom ezt a csajt. Meg James. Kurva jó az új albumát. Elhallgatod az új albumát? Nem, de ezt nagyon jó. Ez nincs rajta, amúgy. De... Jó, attól megismerhetem. De nagyon jó az új albuma. Hú, szerintem nagyon jó. De azért annak mindannyian örülünk, hogy a Down to Joyért itt van a Belfast még ebben a kategóriában is. Hozzáteszem, most a legkevésbé röhelyes. Igen, tehát talán itt a legkevésbé bántó. Itt lehet. Ez az, és itt a sereghajtó amúgy. Tehát ez az egy díj, amit még azt mondanám, hogy nem is sajnálok tőle az énekes miatt. Na de menjünk neki a legjobb hangnak. Ugye most már egybe van vonva, hál' Istennek. Belfast, Dűne, Nincs idő meghalni, Kutyakarmai közt és West Side Story. Ja, egyébként ez tényleg tök jó, hogy egybe van vonva, és hát ez is külön-külön is, de egybe van meg még nyilvánvalóban nagyon-nagyon meghatározó. Hát furi lenne, ha nem a Dűne kapná amúgy ezt a díjat. Az furi lenne. Bár hozzáteszem, ilyen hangkeverési szempontból szerintem nagyon durván csúcs teljesítmény a Power of the Dog. Jó, de ez nem az a film, azért itt hangkeverés bár. Tudom, csak annak a hangdramaturgiája annyira intelligens és annyira átgondolt, annyira abban is annyira jelen van a rendező és a teljes film koncepciója. Nyilván, hogy feltételezem a Johnny Greenwooddal is közösen egy ilyen nagyon komoly... Szél hangja jól harmonizál a zajzenét. Igen, itt mi volt ennek a sound design része, és mi volt ennek a hangkeverés, és mi volt a zeneszerzés? Elképzelni nem tudom, de mindegy, nagyon-nagyon menő a Power of the Dog. Hát egy James Bond meg miért a második James Bond meg esélyes, miért a fekete, vagy a fekete ló, vagy hogy szokták mondani. Igen, elvileg a No Time to Die még az, amit szerintem érthető. Hihetetlen, hogy a Belfast még itt is jelölve van. Na mindegy. Na, még egy kategória, mert az a kedvencem, aztán végzünk. Ez a vizuális effektek. A jelöltek. Dűne, Free Guy, Nincs idő meghalni, James Bond, Pókember, Nincs hazaút, és Shang-Chi és a tíz gyűrű legendája. Igen, hát itt a Pókember. Igen, de a Dűne is szerencsére. Igen, viszont a két film a legnagyobb esélyese a kategóriának. Abszolút. Én azok közé tartozok, akik szerették az új Pókembert, azért tudom. Én is szeretem az új Pókembert, félreértést. Tudom, hogy sokan nem valamiért, de én nem is értem. Tényleg? Igen. Hát akkor miért nézték meg ennyi? Hát mert ez a Pókember, ja, de nem te nem hallottad sokaktól azt, hogy nem... Én nagyon sokaktól hallottam, hogy nem tetszett. Úgyhogy nagyon meglepett ez. Bár én is jelentkezem azok közé, akik nincsenek úgy elájulva, mint sok ember, akinek el van. Na én meg olyan, nem is elkoztam, aki el van elájulva. Mozi élményt, én tehát át tényleg érezni. Nagy mozi élmény, nagy mozi élmény volt. Nagy húha pillanatok voltak, volt. De olyan húha pillanatok voltak, amit... De engem nem is a meglepetések, egyszerűen csak egy jó, ilyen... Jó, de a moziba érezhető. Jó, az jó, volt, jó, nem ilyen, is az, meglepetés, ilyen de fun úgy... faktor, igen. Tehát hogy így úgy tudtam ilyen Pókember képregény rajongó kisrecként nézni, ami nagy abszolút. Dolog, mert én utálom az ilyen filmeket, és amúgy pont a Pókember tudja elérni. Még abszolút. A második rész sem volt olyan rossz szerintem, mint sokan mondják. Nyilván az első, tehát hogy úgy értem, hogy ennek a az új Marvel, az új érának az első, ugye a Michael Keaton az abszolút az a legjobb. Az John Hughes. Igen, tehát az szuperhős film. Nagyon jó. Nagyon jó. Én őszinte leszek, nekem annyi van, hogy Marvel csömöröm van egyszerűen. Ezt megértem. És úgy van Marvel csömöröm, hogy Thanos csettintése után nekem lezárult egy éra. És én azóta... nem is értem, amit most mondasz, úgyhogy jó. Tudom ki a Thanos karakter, mert láttam lerajzolva, nekem, de ugye én azóta... ezeket nem látom, ezeket a bosszúállókat. Azóta csak nekem így jönnek a Marvel filmek, ezek örökkévalók, a Shang-Chi az is itt van. És nekem ez így nem... És ez a Shang-Chi is nagyon szar? Nem szar. A Pókember se szar. A Pókember jó. Csak éppen... De ezek általában rossz filmek. Nem. Hát ezzel se értek én jegyet, de ez egy másik podcast lenne. Persze. Nem is ezzel van a baj, hogy jó film vagy rossz film, egyszerűen kicsit nekem már érdektelen. És a Pókemberrel is nekem az a legnagyobb bajom. Az, hogy milyen a sztori, abban ne is menjünk bele, mert az, hogy bemondásra összehívja a rossz fiúkat, hogy itt meg itt találkozunk, és a tévében elmondja, hogy gyertek oda, és mind oda megy, meg ilyenek, ezt hagyjuk is. Jó, de ez egy hülyeség. Jó, de azért... Tehát már eljutottunk egy olyan szintre szerintem. Nekem olyan furcsa egyébként, mikor ilyen bugyuta, tényleg ilyen nyilvánvaló, gyermekded, infantilis, minőségtelen
szarságokon, amikor tényleg azért mennek az emberek moziba, mint amiért Vidámparkba vagy Pankrációra. Nem. Na mindegy, hogy amikor ezeken a hitelességet várják el, nem, mert sose értem. Hát ezek tök szar cuccok. És hogyha egy kicsit jó, mint... Mert tudod mi a különbség, amit te mondod? Jó, de a Pixar az más. A Pixar nagyon jó. Nem, mert szerintem a Marvelnél is vannak azok a szintek. A Pókember egy. Például. Na de te is tudsz olyat mondani, pedig te aztán nem vagy nagy Marveles. Én, aki egyébként bírom a Marvel filmeket, én sokkal többet tudok olyat mondani, ami ezeknél is jóval értelmesebb. És ez az a különbség, mikor egy Pixarra üzve, vagy egy DreamWorks mesére üzve. Igen, értem. Ezek nekem a DreamWorks. Nekem nincs ilyen elvárásom a Marvel-el szemben. És ha már itt egy ilyen pókember, ahol egy ilyen ötletet kitalálnak, és így összetoverik azt, hogy oké, hogy cirkusz az egész, meg hogy a régi emlékeket, meg hogy fun fact, meg ilyenek, de azért a nettó hülyeséget ki lehet gyomlálni egy filmből, ezt tudod jól, hogy... Persze. Itt azért arról van szó, hogy mégiscsak a Peter Parkernek van egy olyan gépe, amit benyom egy gombot, és 24 óra alatt visszaalakítja az összes gonosz normális emberré. Hát igen, de ezen a szinten már a képregényben, hogyha... visszaemlékszel, ott is csak baromságok tudtak jönni, mert itt már mert annyira, de annyira és nettó hülyeség mindenben. De írsz forgatókönyveket, tehát hogyha... Ezt hogy lehet jobban megírni? Ez egy hülyeség. Mindenhogy. Jó, tényleg jobban meg lehet írni, ezt elismerem. De a saját tehát hogy a saját rendszerén belül is hitelesnek kell lennie mindennek, ebben igazat adok. Valószínűleg én túlzottan lenézem a Marvel filmeket ahhoz, hogy ilyen elvárásai legyenek. Csak ott a Marvel. Igen, a Kesely miért nem tért most vissza? Nem tudom. De... Ez egy gyökérség. Ez, hogy volt főgonoszok visszatérnek, az nem ugyanaz, mint az attól jó, hogy az vállaltan egy tini komédia. De nem, de Nándi, te forgatókönyveket írsz. Hát tudod, azért tudom azt, amit mondok, az úgy van. De tudod jól azt, hogy kitalálsz egy ötletet, bedobsz egy brainstormingoltok, és bedobsz egy ötletet, hozzák vissza a régi gonoszokat. Igen, ezt jobban is meg lehetett volna közelíteni. És akkor jön az, csak hogy szerintem annyira hülye az ötlet. Az egész úgy indul, hogy a Strange csinál egy mágiát, és akkor azért, mert beszél a pókember, elbasz egy ilyen dolgot. Jó, elmondom, hagyjuk mi van. Már ezeket. Tudod, miért vagyok én elnézőbb? És úgy, hogy egyébként én nagyon élveztem a pókembert. Elmondom, mi van, mert mindig ezzel jössz, hogy én írok forgatókönyveket, tehát hogy én nekem aztán igazán egyet kéne veled értenem, és amúgy igazat adok, igen. Az, amit én gondolok a forgatókönyvírásról, meg a dramaturgiáról, az nagyon-nagyon távol áll minőségben egy Marvel filmtől, úgyhogy ez az egyik. A másik, én ezen végig egy cinizmust éreztem. Forgatókönyvírói cinizmust. Tehát az, hogy tényleg ez a feladatunk, ez a nettó hülyeség, hát mivel ez egy infantilis gondolat, ezért infantilisen fogunk hozzáállni. Én kis képzeld el, én egy csomó szinten azt éreztem, de lehet, hogy én olvasom ezt túl pozitívan. Nekem nagyon tetsz, hogy az egész ilyen nagyon piti volt. Azt gondoltam, hogy basszus, lehet, hogy az volt itt a forgatókönyvírói attitűd, hogy legyen az egész szituáció is piti, igen, mint amikor odafingesz az ebédlőasztalnál. Akkor erre meg miért nem játszanak rá egy picit jobban? Szerintem nagyon rájátszanak. Hát nem tudom. Tehát piti az egész film, hülyeségek történnek benne. Én azért nem értek egyet annyira ezzel, mert közben néhány párbeszédnél, meg néhány, tehát mikor jó, spoiler, most kicsit spoilerezünk, hogyha valaki nem látta még beszélni, de most... Vicces egyébként, hogy most a vizuális effektek kategória miatt így Pókember podcastet is tolunk, de mindegy, igen. Tehát, hogyha már ilyen a piti dolgokba megyünk, meg ilyesmi, akkor tudod, hol működik ez? Mikor a három pókember beszélget dialogba. Ott működnek ezek. Ott tök működik az, hogy az egymás univerzumán röhögnek, hogy az egyiknek a háló az, mintha kiverné, és úgy jön ki a kezéből. De ezek nagyon jók. Azok működik, az szerintem is nagyon jó. Ez működik. Szerintem ez a része működik. Én ezen nem tudok leakadni. Ez egy gyökérség, ez olyan, mintha elmennénk egy játszótérre. És az egész, az író brigád úgy, bocsánat, nem akarom itt ennyire védeni őket, de én tényleg úgy érzem, hogy ők úgy voltak vele, hogy elmegyünk egy játszótérre. Én tudod, miért nem érzem sajnos ezt? Mert közben megölik, még mindig spoileresen beszélünk, megölik a mély nénit, és 15 percen át sír a Tom Holland. Jó, de hát plusz attól még lehet ebbe dráma. Az alkotók saját maguk verik a mellüket, hogy miért nem jelölik ezt legjobb filmre, meg miért nem jelölik a Tom Hollandot színésznek. Jó, de ez meg PR.
annyira hülyeség az egész Marvel univerzum. Minden filmnél azt nézem, hogy Jézusom, vannak ezen egymillióan, bazd meg ilyen szuperhősök. Ja, akkor ja, ez a probléma. Máshogy látjuk a Marvel univerzum. Igen, és még pont látom. Azt éreztem most, hogy a végre, bazd meg, ennyire hülyeség ez. És most ennyire hülyeség, hogy bármikor átmehetne valamelyik másik szuperhőshöz, és megoldaná a problémáját annak a filmnek. Hát, és nem múlik rajta semmi. Én meg sose hiszem el. Hát én meg igen. És most először, hogy ez piti végre, és a minden pókember epizód piti. Pont attól jó. Az első is piti, a második is piti, és ez meg már nagyon piti, pont azért, mert nagyon pitinek kell lennie ahhoz, igen, hogy ennyi. Csak az első úgy piti, hogy minden, amit most mondtál, az az elsőre vetítve, azt mondom, hogy minden működik. De ott azért könnyebb, mert ez egy tini komédia. Figyelj, nagyon jó mozi élmény volt. Ez vállaltan kistívű dramaturgiailag, én azt imádtam. Mozi élmény, a Sötét lovagot néztük, azt hiszem pont veled láttam, nem? Ugye egy éjféli vetítésen. Uh-huh. Hogy ott Heath Ledgernek öltöztek, megjelent a Heath Ledger is, beletapsoltak, újjongtak. Na, ennyire nagy élmény és volt. És egyébként neked? A pókember is nagyon nagy élmény. Na. De ettől hát függetlenül... akkor csak levetted, hogy ez direkt ilyen piti, és hogy ezek nem hibák, hanem tudatos hibák. Ott levettem, ahol működik. A pitizmus szerintem néha működik, néha nem működik. Jó, én tudatosnak érzem. Ennyi. És hozzáteszem, hogy az, hogy ez tudatos, az nem jelenti azt, hogy működik. Az egész pókember karakternek a lényege a pitiség, hogy ez továbbra is csak egy kamasz fiú. Semmi több annál, aki nyomkodja a pattanásait. És azért működnek a pókember filmek végre ebbe a hülye Marvelbe. Legyen neked igazad. Nem tudom, engem akkor is kicsit zavar ez. Jó, értem. Jó, elfogadom. Mindezek után jövőre találkozunk. Pókembernek is és a Belfastnak szurkolunk. Hát igen. Jó, egyébként várjál, még egy záró szó. Én a pókembert nagyon bírtam, a Belfast nem. Belfast. És egyébként Belfast. Reméljük, hogy egyetlen egy jelölésre vált díjra a Belfast. Igen, legyen az, szóljon most ez ennek. Sokkal jobban drukkolok idén annak, hogy a Belfast egy díjat se vigyen haza, mint annak, hogy bármelyik film vagy alkotó díjat kapjon. Hát akkor nagyon szépen köszönöm Bárónak a bároskodást újfent. Én pedig neked köszönöm, és sajnálom egyébként, hogy most semmilyen biztosra vett tippünk nincs, meg ezáltal sörös felajánlás. Ezt tényleg sajnálom, de most valahogy ez nem annyira jött. Mindegy, ettől függetlenül köszönöm a figyelmet. Na mindegy, jó filmezést kívánok mindenkinek, úgyhogy sziasztok! Én is. Sziasztok, hello!